nagyon érdekes az, ahogy ti először kijutottak oda. Hm? Tehát ez a tipikus panelban felnőtt gyerek, aki a Balatont is csak kvázi hírből, meg a vállalati időből ismeri, Így van. az egyszer csak elhatározza, hogy akkor tengerpart, jön Bulgária, jön a nagy szerelem, a szerelem alatt most egy konkrét hölgyet értek, Így van. és jön az ötlet, hogy akkor az esküvő az Maldiv-szigetek. Így van, igen, És akkor igen. innen átadnám a szót neki. Hát igazából pont így van, ahogy mondtad. Ugye én egy egyszerű családból származom, ugye mi a 18. kerületben ültünk föl, és hát apu révén igazából a Balatonra tudtunk eljutni, és a Velencei tóra. És hát nekem mindig egy nagy vágyam volt az, hogy ugye lássam a tengert, és hát megpróbáltam hozzá megtenni mindent akkori társammal, hogy eljussunk ugye először Európába. Hát a legelső az emlékszem egy bulgáriai utazás volt, szeptemberben, 2 hétig esett az eső. De viszont marha nagy öröm volt, hogy láttuk a Fekete-tengert, és egyetlen egyszer bele is tudtam menni. Viszont nagyon nagy élmény volt. Utána jöttek ugye Törökország, stb. Aztán Egyiptom, és mindig a vágyunk volt, hogy eljussunk egy olyan helyre, ami a fényképeken van, ugye fehér homok és a kókuszpálmák és ilyesmi. És hát ugye megismerkedtem a párommal, aki most már szerencsére a feleségem, ahogy te is említetted. Ő, Neki mindig az volt a vágya, hogy neki nem kell nagy esküvő, hanem ő szeretne elmenni egy tengerpartra, mezitlábason, és ott legyen egy olyan esküvő, ami igazából csak rólunk szól. És akkor elkezdtük keresgetni, merre lehetne menni, és hát rátaláltunk ugye a Maldív-szigetekre. Elkezdtünk utána kutatni, hogy milyen lehetőségek vannak. Nagyon-nagyon sokat néztünk, az biztos. És rájöttünk arra, hogy hát van egy olyan része a Maldív-szigeteknek, ami nagyon kiemelt, nagyon exkluzív, és van a másik része, ahol viszont a lakott szigetek vannak, ahol a helyiekkel együtt lakhatsz. Hát felvettük velük a kapcsolatot, és megláttuk azt, hogy mindent el lehet érni ott is, tehát akár egy esküvőt is meg lehet szervezni, vagy akár bármilyen kirándulást, és ugyanazt a homokot látjuk, ugyanazt a kokuszpálmát látjuk, tehát megvan ugyanaz a lehetőség, sokkal olcsóbban. És akkor így jött az ötlet, hogy akkor menjünk ki, és hát akkor megvalósítsuk az álmunkat igazából. Viszont soha nem utaztunk egyikünk se átszállásra. Tehát ugye ez volt az első, amintől egy kicsit tartottunk, hogy hát ez hogy működik egyáltalán. Leszállunk, ki kell venni a csomagot, vissza kell tenni a csomagot, vagy csak elindulunk Budapestről, és leszállunk a Dubajban, és esetleg utána a Maldív-szigeteken kiveszünk a csomagot. Ugye féltünk ettől, hogy elkeveredik, beszélünk nyelvet, én beszélek angolul, a párom semmit. Tehát ő igazából követő volt, tehát ő nem tudott nekem semmivel segíteni, de szerencsére minden úgy működött, ahogy gondoltuk, tehát tulajdonképpen ez teljesen az, hogy valaki eljön Magyarországra, fölrakja a feladott podgyászát, kitölti a megfelelő dokumentumot, és utána Dubajba leszáll, van egy 2-3 órás csatlakozása, vagy valamelyik másik repülőtéren, ott eltölti az idejét, eszik, iszik, körbenéz a repülőtereken, ami marha érdekes, mert például Dubajban van vonatbent, tehát egyik helyről a másikra akkora hatalmas, hogy valami hihetetlen tele van bolttal. Tehát nagyon gyorsan elmegy ez a 2-3 óra, nem kell attól tartani, hogyha valakinek hosszabb ideig átszállása van, akkor ne tudná tölteni az időt, és bármi lenne. Nekünk az első úton ugye úgy nézett ki, hogy hajnalba értünk oda, és pont valami boxmeccs volt, talán a Fury játszott, vagy boxolt valakivel. Mire vége lett a meccsnek, addigra be tudtunk csekkolni a másik gépbe. Ott felszálltunk, nem kellett csomagot kivenni, és Maléba ugye leszálltunk, ami egy pici reptér, tehát az egy nagyon érdekes, hogy egy kicsi reptér. Kivettük a csomagot, és akkor ott álltunk, na most akkor merre. Mert ugye ezt úgy kell elképzelni, hogy a Maldív-szigetekre egy helyre, Maléba érkezik be mindenki, és onnan van ugye nagyon-nagyon sok sziget. Tehát ugye kb. 300-400 sziget van, ahol emberek laknak, vagy pedig resort sziget, és onnan viszik speedboattal a turistákat. Na most a kérdés, hogy akkor melyik speedboat lesz majd a miénk. És itt volt marha nagy szerencsénk, hogy ugye tárgyaltunk mindent, és elvileg ugye megmondták nekünk azt, hogy ki lesz a hajónak a kapitánya, kit kell keresni, meg hogy mi lesz ráírva a hajóra. Na itt jött az első kavarodás, hogy megérkeztünk, és ugye jöttek sorba a hajók. Jöttek, és a megadott időpontra nem jött a mi hajónk. És akkor megijedtünk, hogy már ez elment, nem ment el, stb. Van egy pult, tehát kifejezett pultok vannak, ott lehet érdeklődni, be kell mondani, hogy melyik hotelba mész, mert ugye ők foglalják nektek a speedboatot. Hát ő megnyugtatott minket, hogy még elvileg nem jött a hajó. És akkor egy jó negyedórás késéssel megérkezett, felszállsz a hajóra, berakod a csomagokat, mindenben segítenek, és ugye hát ezt úgy kell elképzelni, mint Magyarországon egy BKV busz vagy valami.
Tehát felszállnak a helyiek, jönnek a turisták, és szigetről szigetre mennek ezek a hajók, és akkor viszik a turistákat ugye megadott helyre. És hát ugye a mi első szigetünk ugye Ukuha szigete volt, 2 megálló volt előtte, ott kipakolnak, bepakolnak, elviszik a paprikájukat, elviszik a maléból, amiket hoznak, kiszállnak, cserélődnek az emberek. Tényleg olyan feeling, mint aki Budapesten felszáll valami buszra, vagy metróra, vagy valami ilyesmi. Tehát nekik ez a közlekedési eszközük. És akkor megérkeztünk a szigetre, ott már várt minket a helyi tulajdonos, meg a segítő, vagy aki ilyen házi úr, vagy nem tudom kicsoda, és akkor ő elvitt minket a szállásra, marha szép volt. Tehát pont amikor beléptünk a partra, hát láttuk azt a fehér homokot, azokat a kokuszpálmákat, stb. Gyönyörű víz, kék víz, mindenhol halak, mindenhol kis delfin, nagy delfin, kis cápák, ilyesmik. Hát meg is érkeztünk, na és akkor elkezdtek minket bevinni, és az első sok, úgy lehet mondani, hogy ugye nem volt semmihol betonút. Ugye ez nem voltunk szokva, mi úgy gondoltuk, hogy azért csak lesz egy-egy betonút, azért utána olvastunk, hogy milyen szigetek, de azt hittük, hogy nincsen. És ha esik az eső, akkor bokáig gázolsz a vízbe. Tehát az első olyan sok hatás volt, hogy megérkeztünk, pont előtte való éjszaka szakadt az eső. Hát amikor nincs Magyarországon megépítve egy normális út, tényleg bokáig mennek a vízbe, nem is nagyon tudod kikerülni, tehát át kell rajta gázolni. Náluk ez ilyen mindennapos. Tehát először megnéztük, hogy hát ez mégse biztos az, mint a képeslap. Ugye bementünk a házak közé, amik az érdekes, hogy kívülről nem valami szépek, viszont belülről ugye láttunk kinyitott ajtót, a legszebb kő a földön, legnagyobb tévé a növényekben, tehát gyönyörű szép. Kívülről nem adnak rá, valószínűleg itt az lehet, hogy a tenger miatt, mert ugye a sót kipárolja is szerintem egyébként tönkrevághatja a falazatot, de belül minden gyönyörű. Úgyhogy azt mondom, hogy az első egy nap úgy hozzá kellett elszokni, tehát hogy úristen, lakott szigeten vagyunk. Na és ahogy bementünk a szállásra, hogy gyönyörű volt minden, megmutatták a helyiek, hogy merre menjünk, kiértünk a partra, és ott eltűnt ez az egész gondolat, hogy hát hova jöttünk. Hát ott tényleg csodálatos, tehát ott a pálmafák végig, nagyon hosszú, legalább 1 kilométeres part, fehér homok, kis víz, gyönyörű. Tehát ez tényleg gyönyörű volt. Ez már hányadik órában volt? Hát igen, az induláshoz képest ugye általában ez úgy néz ki, hogy ha jó csatlakozást tudsz találni, akkor egy 5 órát elrepülsz Dubaiig, ott válsz egy 2-3 órát, másik 5 óra a másik utazás, és akkor jó esetben egy olyan 1,5-2 óra alatt, legrosszabb esetben 2 órát elérsz a szigetre. Na most ott még bemész, megiszod a üdvözlő koktélt, mert ugye azzal várnak benneteket, beszélsz a helyiekkel pár hogy merre fürödjél, mik a szigeten a különlegességek, hol vannak az éttermek. Tehát én azt mondom, hogy egy olyan 15 óra biztos volt. Mondjuk 15-16 óra, mire megláttuk azt, amiért igazán mentünk. És akkor ti már ugye az esküvő miatt mentetek. Igen. Ugye ez az első körben. Tehát Igen. el tudom képzelni, hogy az mondjuk a dubai leszállás előtti utolsó 2 perc, amikor tényleg csúcson van a stresszfaktor, hogy most mi lesz velünk, hova megyünk, és ez akkor fönnmarad gyakorlatilag egészen a megérkezésig, meg pedig a pillanatig, amit most mondtál. Igen. És a partot van, és 1 kilométer és pálma. És csodálatos, igen, és akkor azt éreztük, hogy megérkeztük, tényleg az volt mind a kettőnknek, hogy ez volt az a hely, hogy amit szeretnünk volna látni. És akkor van még egy kis mellékes dolog, ami nagyon érdekes, hogy nekem volt egy nyaralásom, ugye említettem Bulgáriában, és Görögországban volt, és elmentünk egy hajókirándulásra, és az nagyon rosszul sikerült. Én sajnos rosszul lettem a hajón, és én nagyon féltem. Tehát ez még a stresszfaktort még jobban fölpakolta, hogy úristen, mi lesz másfél óra, úristen, mi lesz másfél óra, és sikerült átvészelni tényleg. Sőt azt mondom, hogy visszafelé, hazafelé már néztem is kifelé, hogy mi van a környéken. Előtte nem, tehát ez nem titok, de tartottam tőle, de megoldható. Tehát ugye sokan vannak, azóta beszélgetünk emberekkel, akik eljutnak, és sokan tartanak ettől. Mert ugye 2 megoldás van, hogy vagy hajóval mész az adott kiválasztott szigetre, vagy pedig vannak ezek a hidroplánok, ugye ami gyorsabb idő alatt ér oda, viszont sokkal drágább. Na most a lakott szigetekre nem nagyon mennek hidroplánok, az nagyon ritka. Ők a resort szigetekre mennek, tehát mindenkinek ezt be kell vállalni a hajóutat. Viszont a Dedalon az nagyon jó, tehát azt, ha valaki beveszi, azzal nem lesz semmi probléma. Tehát ez még egy plusz faktor volt, hogy érjünk már oda. És mondom, hogy odaértünk, tényleg ilyen 15-16 óra után, akkor megláttuk azt, hogy úristen, ezért jöttünk. Ugye ott voltunk végre a tengerparton, és akkor jött, vagyis az óceánpartján, tehát ez ugye megint egy nagy tévedés, hogy ez nem tengerpart, az óceán, tehát ez sokkal nagyobb, veszélyesebb is egyébként. És tehát amikor odaértünk, akkor jött az első olyan, amivel óvaintettem minket, hogy nagyon vigyázzunk, mert az Egyenlítőn van ugye a Maldív-szigetek, nagyon erős a nap.
Tehát erre nagyon-nagyon figyelni kell, hogy ha bárki oda megy, akkor nagyon magas faktorszámú naptejet használjon, mert pillanatok alatt leég az ember. És sajnos volt olyan, ezt ugye ott a helyiekkel beszélgettük, akik első nap nem foglalkoztak ezzel, megégtek, 10 napig nem tudtak semmit csinálni, ültek benne a szobába, hólyagosra égtek szó szerint. Tehát ez egy nagyon fontos dolog annak, aki szeretne oda menni, vagy ilyen egyenlítő környékére megy, hogy ez nagyon fontos. Tehát a fényvédés, a napvédés az nagyon fontos, sőt azt is javasolják sokan, hogy ne is nagyon menjen be senki úgy az óceánba, főleg ha snorkelezik, tehát ilyen felszíni búvárkodást csinál, hogy ne legyen rajta egy ilyen egyszerű póló vagy valami, mert ugye fönn van a háta, hiába kenni be naptejjel, ugye lemossa a víz, megég hamar. Tehát erre nagyon figyelnünk kellett, az elején láttuk. Viszont ami viszont meglepetés volt, mi azt hittük, hogy nagyon meleg lesz. Na most itt nagyon meleg nem volt, mert 30 fok van. Tehát ez kiderült, ahogy beszélgettünk a tulajdonossal, utána ugye minél több időt eltöltöttünk, hogy 30 fok van télen, nyáron, éjjel-nappal, bármikor. Pont az egyenlítő miatt. És ami még nagyon érdekes, és furcsálottuk első nap, amikor odaértünk, hogy a 6 fél 7 körül már sötét van. És reggel 6 fél 7 körül pedig világos. Tehát 12 óra a nappal, 12 óra az éjszaka. Tehát ez nagyon furcsa volt, olyan rövidnek tűnt a nappal. Sok mindent szerettünk volna csinálni már az első nap is, csak hát hirtelen azt vettük észre, hogy hát itt van már sötét, hogy akkor most már este 9 óra van, 8 óra van, vagy mennyi az idő. És akkor még csak ugye fél hét, egyébként van egy kis időeltolódás, 3 óra időeltolódás van a magyar időponthoz képest. És akkor visszamentünk a szállásra, ugye első nap után nem kértünk félpanziót, mert volt olyan lehetőség, hanem azt választottuk, hogy mi választunk bármiféle éttermeket, mert amilyen szigeten voltunk, ugye a lakott szigeteken nagyon sok étterem van, sok fajta. És akkor elkezdtük felfedezni, hogy akkor merre menjünk. Úgy utólag visszagondolva nagyon jó döntés volt, mert a félpanzió az valószínűleg az lett volna, hogy van egy-két hotel, vagy egy-két ilyen vendégház megállapodik az adott étteremmel, és akkor vagy kihozzák nektek oda vacsorát a szállásra, vagy pedig nektek kell elmenni ugyanabba az étterembe minden nap, és választotok igazából az étlapról. Na most itt elkezdtük mi felfedezni, és ugye ez a X idő alatt, amíg ott töltöttünk, ugye megtaláltuk, hogy van olasz étterem, aki kifejezetten olasz séffel, olasz tulajdonossal, Maldív segítséggel, de saját maguk készítik a pizzát, készítik ezeket a pasztákat. Akkor volt indiai étterem, vannak ilyen távol-keleti, kínai éttermek, és viszont mindenhol megtalálható hamburger, pizza, tehát olyan, amit az európai ember szeretne enni, azt is megtalálja. És szerencsére volt 2 étterembe kedvezmény a vendégházon keresztül, így oda mentünk legelőször, és tényleg jó választás volt. Én első nap simán ettem egy pasztát ettünk, ezt sima milánói szósz Magyarország, vagy bologna így ismerik. A párom pedig, vagy a feleségem ő pedig ilyen halat, valamilyen halat evett, de marha finom volt. Viszont megtaláltunk minden olyat, amitől tartottunk, hogy úristen, mit fogunk ott tenni. Tehát minden nap tudtunk tényleg olyat választani, a saláták, nagy adagok, és elég volt. Ugye reggelire megkaptuk a választott reggelit, ez marha jó volt, mert voltak magyar vagy ilyen európai reggelik is, 5 féle reggeliből tudtál választani, minden nap le kellett adni, hogy miért kész és hány órára reggelre kaptam mellé juice-t, friss gyümölcsöt, aki ugye kávézik, ő kávét, ha nem kávézik, akkor teát természetesen, és mindig marad belőle. Tehát mindig el tudtuk tenni nap közepére, és mi vittünk itthonról zacskós levest, májkrémet, stb. Mert úgy voltunk vele, hogy az eddigi tapasztalatok alapján, hogyha apartmanba megyünk, akkor mi délben nem nagyon szoktunk enni semmit. Kim vagy a parton, pihensz, stb. Néhány gyümölcsöt veszel esetleg, vagy egy kis fagyit eszel, akármi. És így marha jó volt, mert maradt a reggeliből, és tényleg kitartott így a vacsoráig. Vacsora az bőséges volt, másnap reggel meg ugye jött a reggeli. Ugye az étkezés szerintem így nagyon egyszerű volt, és tényleg olcsó. Hát akkor az, hogy amikor elindítottad, és csak annyi volt meg összesen, hogy akkor a fehér homokos tengerpartot tudjuk, meg a pálmapartot. Igen. Az összes többi meg egy hatalmas kérdőjel Így van, volt. így van. És akkor mindenre fölkészülve, mindent összepakolva a táskába, megindítottad 15-16 óra. Igen. Ilyen stresszes, gondolkodós utazás után megérkeztek. Igen. És akkor egyből jött ez a szerelem, hogy a Maldív-szigeteken megtaláljátok azt, hogy úristen, mi mindig is ide vágytunk, vagy közrejátszott az, hogy ténylegesen megtaláltatok mindent, amiben, vagy amihez Európában hozzászoktatok? Ez egy érdekes kérdés, mert ugye az előbb említettem, először jött a sokhatás, tehát ezek a bokáig ázolunk a vízbe, és nem olyan szép, ahol ők laknak. Először nem mondom, hogy csalódottak voltunk, hanem így egymásra néztünk, úristen, biztos ide kellett jönnünk? És akkor utána, ahogy eltöltöttük ott az időt, 1-2 nap múlva, meg kimentünk a partra, ez így elszállt. Tehát így magunkba helyre tudtuk azt tenni,
hogy ők igenis így élnek, és utána átvette az érzés, hogy nekünk itt a helyünk tényleg. Tehát ide vágytunk, ez az, amit szerettünk volna, és adott egy pluszt is, hogy megismerhettük a helyieket. Amit gondoltuk, mert tudtuk, hogy lakott szigetre megyünk, direkt ezt választottuk, csak azt nem tudtuk, hogy mennyire láthatunk bele az ő életükbe, mennyire barátságosak, tudsz-e velük kommunikálni, ugye a Maldív-szigeteken vannak, van egy saját nyelvük, de ami nagyon érdekes, hogy a pici gyerekek is beszélnek angolul. Tehát föl tudod velük venni a kapcsolatot, hozzák oda a labdát, fociznak veled, oda bújnak, fényképeznek, stb. A szülők meg nem húzzák el a gyereket, meg semmi, hanem ők is leülnek és érdeklődnek. Honnan jöttél, miért jöttél, mit csinálsz itt, tehát nagyon barátságosak. A Maldív-szigetek az több mint 1100 szigetből áll, ennek amit által említett 300-400 olyan, ahol ember meg szokott fordulni. Igen. Ugye ebből még kevesebb az, ami eleve lakott sziget, tehát sok sziget az kifejezetten a turistáknak van fenntartva. Itt nagyon menekülési lehetőségek sincs a helyiek elől, nem? Tehát, hogyha egy olyan szigetre mész, ami 2 kilométer hosszú, meg 400 méter széles, és laknak 50-en, akkor nem tudsz elbújni. Igen, ez egy nagyon érdekes, hogy ez teljes mértékben így van. Ugye, ahol mi mentünk el első alkalommal, az egy 1 kilométer hosszú sziget volt, 250 méter széles, tehát hogy az ember azt el tudja helyezni nagyjából. Ha nagyon-nagyon lassan megyünk és körbe a parton, akkor maximum 40 perc, és körbejársz a szigeten. Tehát tényleg nincs arra esélyed, hogy elmenekülj, ha csak nem ülsz be egy hajóval, azt mész valahova. Tehát találkozol a helyiekkel, viszont azt nem tudhatod előre, ők mennyire barátságosak. Tehát ahogy a korábbi évek során ugye Egyiptomban is voltunk, ugye ott egyértelmű, hogy elmentünk egy nyaralós helyre, de például én nekem volt szerencsém Kairóba eljutni, hát megmondom őszintén, nem szeretnék, ha az egyiptomiakkal barátkozni. Tehát annyira magának valók voltak, nem foglalkoztak a turistákkal, akik Kairóban laknak. Nem azokról beszélek, akik a szállodában vannak, mert ők barátságosak. Meg sikerült is, azóta van olyan kapcsolat, akivel azóta levelezünk, és tök jóba vagyunk, sőt, hívtuk már hozzánk, és mi is kaptunk meghívást hozzájuk. De amikor benn voltunk a nagyvárosban, nem voltak. Mindenki csak a saját dolgával foglalkozott, nem nyitott a turisták felé. És itt tartottunk egy picit ettől, hogy ez lesz, de ez hamar elment. Pont azért, mert tényleg barátságosak, és úgy engednek bele látni az életükbe, meg ami nagy előny volt ugye, hogy a tulajdonos sokat ott volt a szálláson, és neki jött a családja oda, hozta a kisgyerekét, ugyanáluk azért ez megvalósulhat, hogy több felesége van, mert ugye ezt a törvény náluk engedi, vagyis hát a vallásuk engedik, több család jött oda, több kisgyerek, több feleség, több nő megfordultak ott a szálláson, és óhatatlanul beszédbe elegyedtél velük, és nem volt semmiféle ilyen, hogy ők menekülnének, vagy bármi lenne, hanem nyitottak voltak, tényleg sok érdeklődő lett, és későbbiekben ez nagyon jól is jött, mert mi kaptunk egy ígéretet, hogy az esküvőnkön mi nem terveztünk semmilyen megszervezett dolgot, hanem saját magunk elvittünk egy-egy ruhát, és akkor csak annyit szerettünk volna, hogy valaki csináljon rólunk néhány fényképet. Tulajdonképpen ennyi. És aki beígérte, az végül nem tartotta be ezt az ígéretét, és marha jó volt, mert volt egy másik magyar pár, ő segített, de a tulajdonos, aki ugye Maldiv volt, ő jött a saját kis gépével, és ő is fényképezgetett minket, és akkor hát egy jó 1000 kép sikerült ilyen, ami csak az esküvői ruhában volt. Itt-ott, parton, bent, szálláson, benne a dzsungelbe, idézőjeles dzsungelbe, egészen be a vízbe, úgyhogy ez így marha jó volt. Tehát a végére tényleg azt lehetett mondani, hogy ilyen baráti kapcsolat alakult ki a tulajdonos meg köztünk, és akkor még nem beszéltünk arról a srácról, aki egy bangladesi fiú, ő itt ez a házi úr, aki takarít, aki a reggelit csinálja, hát ő meg egy aranyember, hát ő egy 20x éves srác, ő nagyon-nagyon jó fej, és tök érdekes volt őt is megismerni, mert ő meg nagyon különbözött a maldívoktól, mivel bangladesi és idézőjelben vendégmunkás volt, és mint alkalmazott dolgozik, neki teljesen más, hogy hamar eljött a családjától, már nem nagyon tartja velük a kapcsolatot, évente talán egyszer vagy 2 évente egyszer tud hazamenni a családjához Bangladesbe, és ott éli a mindennapjait. Teljesen érdekes, hogy neki is milyen. Eltelt ez az első 12 nap, már megismertetek mindenkit, elhagytátok a szigetet? Igen. Szerettünk volna fakultatív programokat választani. Ugye, ahogy én említettem, a hajótól én tartottam, és ugye itt olyan fakultatív programot igazából választani, ami a hajóhoz kapcsolódik. Így hát érdekes volt, mert menjünk el ugye a Piknik szigetre, ami tulajdonképpen azt jelenti, hogy azok a szigetek, amit te is említettél, ami nagyon sok van, lakatlanok. Tehát az igazából arról szól az a program, hogy kapsz 2 darab napernyőt,
kapsz egy hűtőtáskát, telerakják neked vízzel, raknak hozzá kis snackeket, meg egy kis gyümölcsöt, és elvisznek egy szigetre, kitesznek a hajóval, aki elvitt titeket, az bebújik az árnyékba, és azt csinálsz, amit akarsz ott. Tulajdonképpen ez így működik. Megbeszéltük, hogy akkor talán 8. napon megyünk el, hát de nézték ugye az időrejárás erőjelzést, maga nagy célt mondott, ezért a 7. nap reggel bekopogtak az ajtón, hogy akkor most azonnal indulás. Hát én meg ugye egyből összekakítom magamat, mert hogy hát ugye hajó, gyors bekaptam a dedalont, és akkor megláttam azt a hajót, amivel megyünk, tulajdonképpen a tulajdonosnak az apukája vitt el minket, hát én mondom, hogy nem szállok fel. Hát ez, elmegyünk ott. Fél órára volt egyébként ez a piknik sziget, kimegyünk a nyílt vízre, hát mondom, tuti, rosszul leszek meg ilyen. De már nem volt választás, beültem, semmi baj nem volt egyébként, mert nagyon nagy élmény volt. Nagyon vigyázott, tehát mondtuk neki, hogy tehát ez is egy érdekes dolog, hogy nem az, hogy fogja magát, megy és nem foglalkozik a turistákkal. Mi mondtuk, hogy van egy ilyen probléma, próbálj egy kicsit óvatosabban menni. És marha érdekes, hogy nem egyenesen ment rá a hullámokra, mindig oldalt próbálta venni, hogy ne nagyot huppanjon a hajó. És akkor megérkeztük arra a helyre, a piknik szigetre, egy fél óra hajózás után. Hát akkor volt az az érzés, hogy ilyet még nem láttál. Tehát az első pozitív élmény, ugye, ahogy mondtam, amikor kimentünk a partra, na most itt viszont ennek a 3-szorosa. Semmi nincs a szigeten, csak zöld növényzet, fehér homok mindenhol, és tényleg úgy érezted magad, mint az a te szigeted lenne. Ketten voltunk ott először, de aztán jött egy másik páros is, tehát igazából 4-en voltunk azon a szigeten, nem zavartuk egymást, mert szerintem egy 200 méterszer 300 méteres, tehát egy nagyon-nagyon pici kis sziget volt. Úgy kell elképzelni, hogy körbe mindenhol a fehér homok, és a közepe az a régi érintetlen dzsungel. Kókuszpálma, mangroveerdő, stb. Be lehetett menni nézelődni. És akkor egy 3 órás program volt ez, 3-4 órás program. Amikor mi jeleztük, akkor indultunk vissza. Tehát ha mi szerettünk volna ott lenni 5 órát, 6 órát, szerintem senki nem szólt volna. Úgyhogy igazából ez volt az a program, amit választottunk, és szerettünk volna. Tehát 4 órát voltunk ott, visszajöttünk, tényleg nagy élmény volt visszafelé a hajó, már láttunk delfineket a hajó mellett, ami tényleg egy csoda, mert egyébként külön program van arra, hogy delfinles, vagy ilyen nagyobb állatok, vagy vízi állatoknak a lese. Ezért fizetni kell természetesen, de nekünk olyan szerencsénk volt, hogy a visszaúton ott messzebb, de láttuk a delfineknek az úszkálását. Úgyhogy ez is egy kis pozitív volt, ugyanabban az árban, hogy a piknik sziget látogatás volt. Visszaértünk, és akkor kettőnk között ugye volt ez az esküvős dolog, hogy fénykép, és megbeszéltük azt, hogy szeretnénk még egy olyan programot, ami helyhez kötött, egy ilyen tengerparti vacsorát. Tehát ahhoz nem kellett elmenni a szigetről, de mégis egy plusz program volt, az ugye úgy nézett ki, hogy megterítettek nekünk a sziget végébe, a szélesebb részen, és naplementekor indult a vacsora, előtte megrendelted, hogy mit szerettél volna enni, és akkor elmentél, ott volt már megterítve, és akkor ott tudtad meg, a naplementébe tudtad ezt megenni, jöttek, fényképeztek, stb. Tehát ez egy másik ilyen nagy élmény volt. Sokan egyébként ezt használják ilyen lánykérésre, vagy szülinapi megemlékezés, vagy valakinek a 25 éves évfordulót szokták így. Tehát mindig valami kis ünnepet mellé raknak. Úgyhogy ez volt a másik program, amit választottunk, de hát mehettünk volna, tehát szemmel látható van ott mellette egy olyan, hogy Sandbank sziget, az ugye tulajdonképpen ugye az, ami mi voltunk, csak ott nincsen növényzet. Tehát azt úgy kell elképzelni, hogy ilyen homokpadokat hozott létre az óceán, ami tud sétálni rajta, és körbe ugye az óceán vesz körül, ott is kapsz egy napernyőt, és le tudsz igazából ülni. Azért nem választottuk azt, mert szerettük volna látni a természetet. Ennyi igazából. Ez a program van még, és akkor ugye, amiket említettem, ezek a hajós programok, horgászatra lehetett volna elmenni, ami állítólag marha nagy élmény. Még nem volt hozzá szerencsénk a hajón, de viszont a parton, majd erről mesélek, horgáztunk már, PET palacka, nagyon érdekes. És hát ugye vannak még a különböző olyan programok, hogy amit említettem, mantarájának a felkutatása, a delfinnek a felkutatása, van ez a hatalmas élőlény, ez a cetszápa, az egy kicsit hosszabb, de hát az egy ilyen 5 tonnás állat, tehát hatalmas, lehet vele úszni is, nem bánt. Tehát ezeket így még első alkalommal nem vállaltuk be, meg nem is volt rá idő, tehát úgy voltunk, hogy 12 nap, sok, de mégis nagyon kevés. Tehát hamar elment, hogy igazából csak pistantottunk 2-t, és már ott voltunk, hogy már az utolsó napon vagyunk. És hát sajnos azt
azt el kell mondani, hogy az utolsó 1-2 napban azért esett az eső. Amitől nagyon féltünk a legelején, mert ugye ezt említették, hogy ha eső van, akkor ott nem az, hogy megáll az élet, de akkor úgy mindenki visszahúzódik. Na most viszont ez megint egy kellemes csalódás volt, és én ennek nagyon örülök, hogy láttam az esőt, mert csodálatos. Tehát olyan képeket tudtunk, fényképeket csinálni, ahogy jött a vihar, hogy az valami frenetikus. Tehát én nagyon-nagyon örülök, hogy jött az eső, és ami érdekes, hogy mindent tudsz benne csinálni. Tehát nem olyan, mint Magyarországon, hogy jön az eső, van 30 fok, leszakad az ég, és akkor leesik 20 fokra, és akkor fázol, és bármi. Itt ugyanaz van, ugyanúgy marad a 30 fok, ugyanúgy be tudsz menni a vízbe, ugyanúgy tudsz lenni a parton, annyi, hogy bőrigázol, mert itt nem olyan az eső, hogy picit esik, hanem itt lezuhan 40-50 mm. Rádöntöttek volna egy vödörvizet. De mi nekünk volt szerencsénk a parton, nem is mentünk vissza. Tehát ott vannak olyan képek, hogy tényleg bőrig vagyunk ázva, benn vagyunk a vízbe, és gyönyörű szép. Tehát azok a színek, ahogy az óceán is változik, nagyon jó. Csak nagyon vigyázni kell, mert a pára ugye felszáll a vízből, és ha benn vagy a vízbe, akkor nagyon nehezen kapsz levegőt. Tehát erre nagyon vigyázni kell. Ezt elmondta a tulajdonos, amikor odaértünk, hogy lehet esőben lenni, csak óvatosan, nagyon óvatosan a vízbe, mert pillanatok alatt fulladás lehet. Úgyhogy én nagyon örülök az esőnek, esett sokat, utána nem volt jó, ahogy ugye láttuk, hogy a bokáig gázolunk mindenbe, viszont az esőt azt nem adnám senkinek. Tehát azt látni kell, és ha megy is valaki esetleg ismerősök közül bárhol, mondom nekik, hogy ne féljenek az esőtől. Sokan ugye kérdezik, hogy jaj, hát esős évszak, meg ilyenek, nem baj. Tehát az szerintem ugyanúgy át kell élni, ugyanúgy tudsz mindent csinálni, csak hát megázol. Sikerült akkor jól keretbe foglalni ezt a 12 napot gyakorlatilag a esős érkezéssel, meg a végére az esővel. Igen. Ami megütötte a fülemet, most úgy mesélsz erről, hogy az első alkalom. Általában akkor mesélnek így róla, ugye, amikor már többedik alkalmon vagy túl. Igen. Ott, amikor az első alkalommal voltatok, mikor jött az érzés, hogy vissza kell jönni? Hát én azt tudom mondani, hogy a harmadik-negyedik napon. Tehát úgy éreztük, ugye, ahogy korábban mondtam, és sokszor voltam Egyiptomban, hogy az a mi helyünk, csak az utolsónál én azt vettem már észre, hogy nagyon melegen van. És én rosszul is lettem már a melegtől, nem tetszett. Itt viszont azt éreztük, hogy basszus, nekünk ide vissza kell jönni. És ami viszont érdekes volt, ugye, ahogy te is említetted, hogy nagyon sok lakott sziget van. És van még mit felfedezni. Tehát a tervek szerint ugye az volt, hogy vissza fogunk jönni mindenképpen, de kipróbálunk egy másik helyet is, mert azt hallottuk, hogy minden sziget más és más. Ugye ahol mi voltunk, ott olyan 1000 fő lakik körülbelül, azt lehet mondani, hogy eléggé elturistásodott, nagyon sok vendégház van, sok turista van, sok emberrel találkozol, viszont hallottunk olyanról, meg láttuk is, amikor voltunk a Piknik szigeten, a másik lakott szigetet, ami jóval kisebb, tehát nem 1 kilométer hosszú, hanem csak 300-400 méter, és egy 150-200 méter széles, és ilyen 300-an laknak. Tehát úgy bennünk volt az, hogy láttuk a Maldív-szigetet, láttuk ezt, hogy milyen, ahol sok turista van, de milyen lehet esetleg az, ahol kevesen vannak. Ahol még kevesen vannak, nem nagyon találkozó turistával, és milyenek a helyiek. Hogy ott mit csinálhatnak. Mert ugye ez volt a magyar embernek a gondolata, jó, itt vagy egy szigeten, de mit tudnak ezek ott csinálni napi 24 órába? Igen, mert ugye te kimész 12 napot ott vagy, 12 napig napozol, Igen. és aztán hazajössz 353 napig bármi más Így csinálni, van. de ők ott maradnak. Így van, ők ott maradnak. De akkor ez számotokra kiderült, hogy mit csinálnak. Igen, ez egy nagyon érdekes dolog volt, mert nekünk is ez volt az első gondolatunk, hogy mint ugye oda megy az európai ember, miből lesz nekik pénzük. Na most talán a harmadik vagy negyedik nap eljutottunk oda, hogy itt a pénz nem számít. És ez volt az első olyan érzés talán, ami azt mondtam, hogy mi talán megtaláltuk azt, hogy hol is kellene lennünk, mert világéletemben én próbáltam úgy élni, hogy ne a pénz határozza. Persze jó, ha van pénzed, meg stb. Sok helyre el tudsz jutni, de ne az határozza meg az életedet. És itt, ahogy láttam őket, ők nekik még valahogy nem jött be ez az európai gondolkodás, meg a pénz, hanem a boldogság és a szabadságot éreztem náluk. Azt, hogy ők fölkelnek, azt csinálják, amit szeretnének, elmennek horgászni, halászni, a kisgyerekek játszadoznak, utána van egy kötelező programjuk, ilyen dél 1 óra körül elmennek iskolába a gyerekek, ami nagyon furcsa nekem európai szinten, mert ugye nekünk mi volt beverve 7 órakor már keljél föl, és menjél az iskolába, és ülj ott 6 órán keresztül, és tanuljad azt is, amit soha életedben nem fogsz tanulni.
Itt viszont ők elmentek ilyen dél 1 óra körül iskolába, és ahogy ugye mi nem voltunk a parton, és ugye visszajöttünk a szállásra, akkor láttuk, hogy a kis hátizsákjukkal mászkálnak hazafelé. Vagy éppen az apukájuk, vagy az anyukájuk a kis robogón, mert ugye csak robogóval közlekednek, viszi a motoron haza őket. És akkor gondolkodtunk, és egymásra néztünk, hogy hát vajon oké, a gyerekek így megvannak, de hát mit tanulhatnak ők 2-3 óra alatt. És akkor beszélgettünk a tulajdonosokkal, és tök érdekes volt, hogy mindenki tanul angolul, vannak nekik zeneórájuk, Maldív történelmet tanulnak, tehát igazából ugyanazt, mint mi, de fölösleges dolgok nincsenek. Tehát olyanok, amiket úgyse fognak használni, nem. Viszont azt is észrevettük, hogy nem tanítják őket arra, hogy milyen a világ. Tehát, hogy nem nagyon van történelem óra, meg ezt mondták is, így inkább a Maldív történelemmel foglalkoznak. Ugye a külföldiekkel nem nagyon, hogy úgy mi van a világban. Tehát így egy elzárt kis közösség lehet. És akkor ugye följöttünk a partra, amikor sötétedett, elmentünk az étterembe, és azt vettük észre, hogy megint mennek ezek a kis iskolás gyerekek valahova. Rajtuk hátizsák, és hát ugye azt tudni kell, hogy a lakott szigeteken majdnem mindegyiken, sőt mindegyiken van óvoda, meg iskola is, tehát saját óvodájuk, iskolájuk van, hogy azok a gyerekeknek ne kelljen másik szigetre menni, hanem tudjanak tanulni. És lekövettük őket, hogy mit csinálnak, és bementek az iskolába. És akkor beszéltünk megint ott a tulajdonosra, és mondja, hogy náluk ez a bevett rendszer, hogy ugye reggel vagy dél körül mennek 1-2-3 órára iskolába, utána sziasztáznak, vagy pihennek, hazamennek szabadfoglalkozás, és ilyen este 8 óra körül újra elmennek iskolába. És akkor olyan 11-ig ott vannak. És utána úgy mennek haza, és akkor úgy kezdődik a napjuk. Tehát teljesen másképp élnek, mint az európaiak, nem is tartják nagyon ezt be, hogy reggel, délben, este, hogy reggel korán kelünk, amikor fölkelnek, akkor fölkelnek. És akkor megint jött egy újabb ilyen gondolat, hogy mennyire szabad lehet ez az élet, hogy milyen lehetne ott élni, vagy esetleg többet kimenni, megnézni a másik szigeteken. És gondolkodtunk rajta, hogy oké, a gyerekeket így megfejtettük, de mit csinálhatnak a felnőttek? És akkor megint jött itt a beszélgetés, hát hogy tulajdonképpen az egyik részük ugye abból él, hogy a vendégházakat üzemelteti, vagy tulajdonos, és esetleg van neki valami segítője, aki külföldi, és akkor egy adott százalékért ő dolgozik, tulajdonképpen a helyét adja azért, hogy ő kapjon belőle pénzt, hogy meg tudjon élni. Az egyik része ez. A másik része az, hogy éttermet, vagy ilyen vendégllátóhelyeket üzemeltetnek, mert aztán kiderült, hogy bármit, amikor valakit szeretne létesíteni, kell hozzá egy Maldív tulajdonos. Ott nincs olyan lehetőség, hogy fogja magát, kimegy egy európai, fölvásárol egy épületet, és ott most ő csinál egy masszásszalont. Ilyen nem működik, csak ha van egy Maldív tulajdonos. Tehát innen jön az, hogy nekik bevételük van, és meg tudnak élni. És a harmadik, amit majdnem mindenki csinál, horgásznak, halásznak. És inkább halásznak. Tehát reggel vagy délelőtt fölkelnek, amikor van kedvük, beülnek a csónakba, és elmennek valahol az óceánból. És mi csak azt láttuk, hogy olyan 4 óra körül jönnek vissza, és ezeket az óriási tonhalakat, tokhalakat szedegetik ki, de ilyen 10-20 kilós halakat. Felkészítették, és valószínűleg az éttermekbe adják el, vagy esetleg jön valami hajó, ami összegyűjt, és akkor viszi a fővárosba, vagy én nem tudom. Ebből áll az életük. És akkor még annyi volt, ami meglepő, hogy a 8 óra körül sötétedéskor csak azt láttuk, hogy ilyen emberek vonulnak a kikötőbe, ülnek csónakba, hármasával, és ami Magyarországon ismert, ezeket a spicbotokat fogják a kezükbe, és csak így lóbálták. Kibe. Nem tudtuk mire vélni, és akkor láttuk, hogy ahogy ő kiveszi, és hátra dobja a spicbotot, beesik a hal a csónakba. Megint vissza, és így horgásznak ki. Azok ilyen kisebb halak. Van egy emberke, aki ütögeti a vizet, hogy oda jöjjön, és ebből áll az élet. Megint valószínűleg eladhatják. És akkor ugye jött az utolsó gondolat, mi lehet a nőkkel. Hát a nők azok semmit nem csinálnak. Tehát a nők az igazából annyi, hogy vannak a boltok, ott esetleg eladók, de ha nem, akkor ők saját ilyen, hát hogy mondjam, időtöltés. Fogják magukat, csinálnak maguknak seprűt, mindenféle kókuszpálmából, söprögetnek, takarítják a szigetet tulajdonképpen. De ezért ők nem kapnak semmi pénzt, meg semmit, hanem úgy a saját környezetükre, vagy a turistáknak próbálnak segíteni. Viszont nagyon sok szemét van sajnos, mert a resortról kijönnek a különböző poharak, meg ilyesmi, de amit tudnak, ők rendbe raknak. Tehát azt láttuk, hogy a nők ilyen csoportosan mennek, vagy összeszedik a lehullott leveleket, vagy söprögetnek. Tehát igazából így élnek, ilyen tök szabadság. Tehát nem az van, hogy fölkelsz, reggel 8-ra be kell menni a munkahelyre, 4-ig ott ülsz, és akkor hazamész, hanem amikor akartak, akkor dolgoztak igazából, és nem láttuk egyiken se azt, hogy ilyen
mint ami Európában ilyen megkeresedett lenne, hogy nem mosolyogna, ne lenne jó kedve. Azt láttuk, hogy mindenkinek jó kedve van. És ekkor döntöttünk mi is úgy, hogy basszus, ezt még látnunk kell többször. És vissza kell mennünk. Meg is valósult Igen. utána. Igen. És akkor utána, hát úgy alakult az életünk, hogy tudtunk újra menni, és hát akkor már ugye, amit mondtam, szerettük volna egy másik szigetet is látni, és bázisszigetként ugyanide mentünk, ahol először voltunk, de már úgy tudtunk visszamenni, és ez tök érdekes volt, mintha már nagyon régóta ismertük volna a tulajdonost. Tehát olyan szeretettel állt az irányunkba, hogy például beengedett minket ahhoz, hogy az anyukája csináljon nekünk reggelit. És láttuk a házukat. Tehát ez azért nagyon ritka, hogy egy európai ember bemehet vagy egy 12 napos tartózkodás után valakinek a házába. Akkor bemutatta a szüleit. Sőt, érdekes volt, mert amikor másodszor voltunk, akkor a feleségemnek, meg nekem is a születésnapom volt, és a feleségemet meglepte az anyukája egy kis speciális parfümmel, és ez azért érdekes, mert nem is itt a parfümről van szó, hanem a Viki annyit mondott, hogy neki az egyik legnagyobb élménye az volt, hogy amikor ment az utcán, és elmentek mellette, ugye ők Csadorban vannak nagy részben, annyira jó illatuk van. És egyszerűen nem tudta, hogy mi ez az illat. És ezt így elejtette nekem, mi meg beszélgettünk, és az anyukája ezt megjegyezte, vagy nem tudom, és ezért vett neki egy parfümöt, mert azt mondta, hogy milyen jó illata van, és mondta, hogy hát akkor te neked is legyen jó illatod, és boldog születésnapot kívánok, és akkor adott egy nem olcsó parfümöt. Úgyhogy ennyire érdekes, hogy ennyire figyeltek ránk, vagy figyelnek a turistákra, hogy még ha nem is gondolod, akkor is fogják magukat, és az apró kis jeleket azt ők magukénak teszik. Na visszatérve erre, hogy visszamentünk, ott töltöttük ugye az időt, de nem zártuk azt ki, hogy akkor menjünk el másik szigetre, és meg is adatott szerencsére, elmentünk Feridónak a szigetére, az egy körülbelül egy olyan 25 perces hajóút volt, a családdal mentünk, ez is nagyon érdekes, és már úgy mentünk, hogy ezért nekünk nem kellett fizetni, hanem milyen barátilag átmentünk, mert nekik elvileg ott is van egy vendégház, amit üzemeltettek, és akkor ők egybekötötték a kellemest a hasznossal, hogy akkor eljönnek és megnézik ezt a vendégházat. És elmentünk, na és ott történt az a következő olyan lépés, hogy ezt még jobban látnunk kell, amikor beértünk a kikötőbe. És így egymásra néztünk a feleségemmel, és annyit mondtam neki, te ezt hallod? Azt mondja, nem hallok semmit. Mondom, erről beszéltünk. Tehát az a csönd, az olyan nem létezik. Bementünk, tök csönd volt, nagyon-nagyon csöndes volt minden, kiszálltunk a szigetre, és azt láttuk, hogy a szigetnek hát szerintem az egyharmada, amiben van építve. A többi ez az érintetlen dzsungel, vagy növényzet. Az volt az érzésünk, hogy megint a Piknik szigeten vagyunk, de mégse a Piknik szigeten, mert ugye vannak helyi lakosok. És akkor elmentünk ebbe a vendégházba, ami egy újabb vendégház volt, nagyon szép, egyébként emeletes, és hát akkor ott találkoztunk a ottani üzemeltetővel, bemutatkozott, beszélgettünk, stb. És akkor megmutatta, hogy akkor hol is lehet fürdeni, merre. És nagyon érdekes volt, hogy ahogy mentünk, kiértünk a partra, egy jó 5 perces séta volt, mert ott át kell menni a dzsungelán, hogy eljuss arra a részre, ahol ugye bikiniben lehet fürdeni, mert ez nálunk egy szabály. Egyébként a másik oldalt is lehet, de ott a helyi part van, tehát ott a helyi lakosok fürdenek, de ott pólóba, rövid nadrágba, tehát ott nem lehet bemenni bikinibe. Kimentünk a partra, és akkor elénk tárult egy ilyen, hát egy U alakú part, aminek nem is láttuk a végét, senki nem volt ott. Tehát nem volt turista, volt egy pár napágy, és kim voltunk ott a parton egy jó 4-5 órát, senki nem jött. És akkor így egymásra néztünk, az mint a mi szigetünk lenne. Elkezdtünk sétálni, végigjártuk az egészet, nem volt ott senki. És akkor találkoztunk ezzel, hogy mennyivel másabb ez a másik sziget, ahol kevesebben vannak, kevesebb a turista, és még jobban csönd van. Tehát kifejezetten tényleg arról szól, hogy itt az európai ember, akinek sok stressz van az életében, elmegy, leül, lefekszik és pihen. És nézi az óceánt, és sétál, és talán hálát ad magának, hogy el tudott ide jutni. És nekünk ez mind a kettőnknek sokkal jobban tetszett ez a sziget, mint a másik. Töltöttünk ott egyébként 2 napot, aztán utána visszamentünk, mert ugye ők is mentek vissza a saját helyükre, de visszavágytunk oda is. Tehát azt mondtuk, hogy ez még jobb valahogy. Tehát ez még jobban elbújik a világ elől, még jobban magadba tudsz egy picit szállni, és még jobban tudod azt értékelni, hogy mit van, vagy hogy mi a fontos. Tehát igazából ez, hogy mi a fontos. A párod, a családod,
a nyugalmad, a stresszmentes élet, ez, igazából ez. És tök érdekes, mert előtte fejfájás, meg ilyesmi, ott semmi bajod nem volt. Ott nekem a derekammal vannak problémák, semmit nem éreztél. Tök jól volt a derekad, pedig ugyanúgy mentél a vízbe, jöttél a vízből, fölmásztál fára, leszetted a kókusz, stb. Semmit nem éreztél. Tehát valahogy olyan, mintha ilyen megnyugváshoz jutottál volna el. Főleg ezen a másik szigeten. Úgyhogy itt éreztük már, nem is tudom, talán negyedszer mondom, vagy ötödször, hogy odaértünk, hogy hol kell lennünk, és hogy mi is igazán fontos az életben. És hogy ezt minél több embernek kell látnia. Tehát hogyha tud és el tud jutni, akkor ezt a képzetet valahogy nyomjuk le az emberekben, hogy a Maldív-szigetek az csak a gazdagok kiváltsága, ugyanúgy egy ilyen panelből jövő srác, meg a felesége is el tud oda jutni, és beleszeret, és azt fogja mondani, hogy nem nagyon akarunk már más keresni, hanem ide jöjjünk vissza, és fedezzük föl azt, hogy van itt nagyon sok 100 sziget, és mindegyik valószínűleg más lehet. Most ebből a kettőből láttuk azt, hogy homlok egyenes más az egész, az egyik, mint a másik. Pedig 20 percre volt egymástól, és akkor még nem beszéltünk arról, hogy itt déli atoll, északi atoll, nyugati atoll, keleti atoll, stb., hogy mi minden más lehet a többi része. Ez egyszerűen frenetikus. Nem volt az ott töltött idő alatt olyan pillanat, amikor úgy érezted, hogy azért egy kicsit hiányzik az idézőjeles civilizáció? Nem. Tehát ezt sokan kérdezték, amikor visszajöttünk, hogy hiányzott-e valami ott. Megmondom őszintén, a kutyánk hiányzott. A kutyánk, meg egy család egy picit. De nagyon érdekes, mert talán mindenki azt hiszi, hogy elmegy egy ilyen helyre, és ott ilyen elmaradottak a dolgok. Na most ez nem így van, mert ugye minden vendégházban van wifi hozzáférés, tehát onnantól kezdve a kapcsolatot fel tudod venni az otthoniakkal. És nem olyan wifi van, hogy éppen hogy tudod a közösség oldalt használni, hanem én simán videótelefonáltam a családdal, sőt, én még meccset is néztem. Foci meccset is tudtunk nézni, sőt NFL meccset is tudtam nézni, éjszaka is, tehát nem leterhelt. Plusz van arra lehetőség, hogyha eljutsz tehát a fővárosban vagy, akkor tudsz venni ilyen turista szimkártyát, amit mindenhol tudsz használni. Tehát még a Piknik szigeten is. Nem tudom, hogy csinálják, hogy milyen adóvevő vagy hogy van, de full volt a télerő, és onnan is tudtunk videótelefonálni. Tehát meg tudtuk tartani a kapcsolatot, nem éreztük magunkat egyedül. Egyedül mondom, tényleg a kutya hiányzott, de az itthoni életből nem mondom, hogy bármi is ilyen. Jó lehet, hogy az, hogy most ez 10-12 nap, hogyha az ember ott töltene 2-3 hónapot, akkor lehet, hogy hiányozna. Nem tudom, de azt éreztük mind a ketten, hogy ezt hozzá tudnánk szokni. Hamar hozzá tudnánk szokni, és nincs olyan dolog, ami tényleg a családon kívül, ami hiányozna. Lehet, hogy ez most kicsit személyes kérdés, de a terveitek között akkor esetleg egy boldog nyugdíjas élet a szigeten az abszolút. Igen, szerintem ebben most nagyon-nagyon beletalálták. Igen, ezen nagyon sokat beszélgettünk mi is, hogy milyen lehet ott élni folyamatosan. Ugye láttuk, többször voltunk, ez ugye nem titok, ha tudunk, akkor tényleg fél évente kimegyünk, de vajon milyen lehet ott élni mondjuk egy hónapot, 2 hónapot. Na most azt tudni kell, hogy a törvények ugye azt engedik, hogy 30 napos turistavízum van, tehát ha valaki 30 napra el tud szabadulni az európai életétől, vagy a Magyarország életétől, a munkájától, akkor 30 napot kint tölthet mindenféle büntetés nélkül. De utána a 31. napon ki kell menned az országból. Utána már csak úgy tudsz ott maradni, hogyha valami munkavállalási vízumot vagy valamit csinálsz. Annak még nem mentünk utána, hogy mi van akkor, hogyha 30 napot ott töltesz, eljössz, és mikor indulhat újra a 30 nap. Ennek még utána kell járni. De elgondolkodtunk már többször azon, hogy elmenni és ott élni, és valamit ott csinálni, vagy társulni valakivel, és segíteni a magyaroknak eljutni, és feladni az itthoni életünket. Viszont még egyelőre nem konkretizáltuk ezt, mert ugye ott a kutyánk, amit nem tudunk magunkkal vinni, mert sajnos a szigetekre kutyát nem lehet vinni. Ez egy ilyen törvény, vagy nem tudom, sőt ők úgy néznek például a mi kutyánkra, hogy ez egy nagyon-nagyon drága dolog, mert nekünk egy kis havanyész kutyánk van, ilyen törpe, látták ugye a fényképen, és mondták, hogy hát ez mennyire drága, meg ez egy ilyen státuszszimbólumot állítólag Ázsiában, meg a kínai helyeken, de nem lehet bevinni kutyát, macskát látunk egyébként csak a szigeten, meg papagájrepket mindenhol, tehát őt nem tudnánk vinni. És akkor még ugye a Viknek is él az anyukája, nekem is még az apukám, testvérem, addig, amíg ők vannak, addig nem biztos, hogy ezt konkretizáljuk, és nekem ugye van a főállásom, ami mondjuk menthető lenne, de elkezdtem edzősködni is, és hát ugye itt a csapatom is, amit megint nehéz lenne itt hagyni.
Úgyhogy ezek az okok miatt még nem hajlottunk el, viszont amit mondtál az előbb, azt én nagyon szeretném, hogyha nyugdíjas éveinket ott tudnánk tölteni, vagy akár eljutnánk oda, hogy egy 10-12 év múlva már nyugdíjasok tudunk lenni, és tényleg ott élünk kint. Nem biztos, hogy érezném azt, hogy nekem szükségem van erre, amit itt Európában van. Ezek után, hogy amit ott láttam. Viszont nem tudom megmondani azt se így most előre, hogy milyen lehet ott élni hosszú távon. Tehát ugye az ember ilyenkor mit lát? Minden szép, minden jó, de nem tudja, mi van, akkor a beteg vagy. Ugye ezt tudni kell, hogy minden szigeten van alaporvosi ellátás, gyógyszertár, tehát azokat ellátnák, de ha komolyabb betegség, vagy nagy Isten egy terhesség történik, akkor a fővárosba kell bemenni. Az mindig 1,5 óra, vagy 1 óra a hajóval. Kórház ott van. Tehát, hogy ilyenkor mi történik? Mi történik akkor, hogyha az embernek fáj a foga? Most vagy ellátják ott a helyet az orvosi ellátásba, vagy be kell menni megint a fővárosba. Hogy ez hogy működik? Hogy milyen lehet? Akkor az, hogy egy idő után ugye mindent meg tudsz venni a boltba, szerencsére, ami itthon is van, tehát főzni igazából tudsz. Tehát ha szeretnél lecsót enni, akkor eszel egy lecsót, mert van paprika. De az, hogy amikor jönnek a problémák, vagy ezek a szürke hétköznapok, hogy az hogy lehet megoldani, na ez egy hatalmas kérdés. Tehát a terveink szerint szerepel az, hogy kint töltsünk 30 napot, folyamatosan egyfolytában, csak nagyon nehéz logisztikailag ezt megoldani itthon egyelőre, ugye az ebből előbb említett okok miatt. De ha kint lennénk 30 napot, akkor már látnánk talán azt, hogy milyen lehet egy hosszú táv. Az se egy teljes képet ad, de akkor legalább egy kicsit az lenne, hogy nem az, hogy 10-12 nap és pihenés, hanem akkor tényleg főzol ott vagy, előjöhet egy betegség, vagy akármi, mert sajnos ott ugye vannak olyan szúnyogok, amik megcsípnek, és ez azért problémát okozhat, nem volt szerencsém sajnos hozzá, hogy akkor mi történik, hogy azt hogy tudod ott kezelni. Tehát, de nem olyan egyik se, ami miatt ezt elvetnénk, ezt a gondolatot, hogy mi ott hosszabb távon élnénk, vagy kiköltöznénk. Igaz, hogy messze van, de jó hely, tényleg szép hely. Meg lehet ezt fordítani, ugye, hogy kint vagy, és évente egyszer, vagy fél évente egyszer haza lehet jönni Magyarországra 10-12 napra, igen. újra átélni a dugót, az igen. vagy az elvesző csomagot, vagy a bármi, ami hirtelen visszarántana oda, hogy nagyon akkor inkább menjünk haza, igen. és a haza az a Maldív-szigetek, igen. Hazajöttetek, hogy itt az első alkalom után megfogadtatok, hogy visszamentek egy második alkalomra. Mikor jött az, amikor a közvetlen környezetetek, a barátaitok elkezdték azt mondani, hogy úristen, hogy lehet bevenni, mert így, hogy beszélsz róla, ez abszolút olyan, hogy egy rossz mondat, vagy rossz momentum sem volt, ami volt, az meg úgy csomagoltad be, hogy az se rossz. Igen. Ezt gondolom mások is észrevették, és akkor jöttek a kérdések, hogy igen. akkor... Jöttek a kérdések folyamatosan. Hogy lehetne, igen. És hát és ennek én nagyon örülök, ezt így most elárulom nektek, hogy nekem van egy gyerekkori barátom, akivel együtt nőttünk föl, és nagyon-nagyon sokáig ugye csapattársak voltunk, a család összejárt, és valahogy ez megszakadt ez a kapcsolat. Olyan 20x éves korunkban, hát ez lassan 20 éve volt. És a Dávid megkeresett engem, hogy hát látta, hogy voltunk, és hogy lehet hogy lehetne ide eljutni, meg ez hogy működik. És akkor így fölvettük a kapcsolatot, újra beszélgettünk, és ennek köszönhetően újra barátok lettünk. Most volt az esküvőjük, amire mi is hivatalosak voltunk, ennek én nagyon örülök, mert azt mondtam, hogy már ezért megélte ezt a Maldív-szigeteki gyaralást, hogy visszakaptam igazából a gyerekkori barátomat, hogy újra vesztük a kapcsolatot, és ő ezt elhatározta, hogy ő szereti megkérni a lánynak a kezét ott. És akkor hogy? Hát hosszas egyeztetés volt, úgyhogy a lány nem tudott erről semmit, és nem is ismertük a lányt. Tehát semmit nem tudtunk róla, és beszélgettünk, és akkor tulajdonképpen elmondtunk neki mindent, hogy nekünk ez hogy működött. Úgy a nulláról, hogy hol kerestük, merre kerestük, stb. És akkor jött egy ilyen lehetőség, hogy hát miért nem jöhetnének esetleg ők oda, ahol mi voltunk. Hogy akkor beszéljünk a tulajdonossal, hogy tudnának menni. És megbeszéltük mindent, és ugye a tulajdonos is nyitott volt erre, hogy akkor jöjjenek nyugodtan, és megszerveztünk, hát közösen így mindent igazából, megvették a repülőjegyet, segítettünk nekik a szállásban, hogy hova kell majd menniük, hogy kell majd a transfert intézni, meg hogy kit keressenek a szigeten, és akkor mi beszéltünk külön ugye a tulajdonossal, hogy ugye a Dávidnak lenne egy ilyen meglepetése, hogy ő szeretné a lánynak a kezét megkérni, és ezt egy ilyen vacsora keretében, ami ugye nekünk is adott volt, mert ugye látta azokat a fényképeket is,
hogy ja, mi nekünk ez a vacsora volt, és nagyon beleszeret azt, hogy ez egy ideális alkalom lesz arra, hogy megkérje a kezét. És sikerült így igazából leszervezni nekik ezt az egészet, úgyhogy mi úgy beszéltünk a tulajdonossal, meg ott a házi emberkével, hogy a Cindy nem tudott semmiről. És tök érdekes volt, mert tartottuk a Dáviddal kapcsolatot, amikor már kim voltak, az utolsó pár napban történt ez a dolog, és hát ugye az volt a nagy kérdés, hogy jutassa el a mennyasszonyát, most már lehet azt mondani, arra a helyre, a sziget szélébe, mert ez le volt beszélve, hogy a 6 óra körül ugye meg fogják ezt nekik teríteni, ugye jön a naplemente, de hát ugye ők meg a parton vannak, és élvezik a nyaralást. Hát azt nagy nehezen sikerült kitalálni itthonról nekik egy ilyen kincskereső játékot, hogy jöjjenek gyorsan föl a partra, öltözzenek át, mert valamit mi, amikor kim voltunk előttük, elrejtettünk a szigeten, és hogy a lány találja meg. Hát és akkor ugye egyből jött az, hogy persze előtte találkoztunk már a lánnyal, ismertük őt, utána, tehát a megismerkedés, a Dáviddal való új megismerkedés után, hát egyből jött az, hogy mi az, hogy mi őt fölveszünk a partról, amikor 5 óra van, és ő még akarna füldeni, meg így, meg úgy, meg hogy ez milyen hülyeség, meg így, meg úgy. És hát végül betartotta, amit kértünk, és hát eljutott erre a szigetnek a szélébe, és akkor úgy leültek vacsorázni. Akkor még nem is esett le neki, hogy tulajdonképpen mit kellett keresnie. És akkor utána mondta el neki a Dávid, hát ez a meglepetésem. És hát megkérte a kezét, úgyhogy igazából azt lehet mondani, hogy a közös életük velünk, vagy általunk, vagy rajtunk keresztül indult, és ennek nagyon örülök, hogy sose fogja senki elvenni tőlünk. És ugye most volt az esküvőjük, és még ott is megemlítették, hogy ha mi nem vagyunk, és nem sikerül ez az egész, akkor nem bánálnak most itt. Ugye az egész nász nép előtt olyan jó érzés volt, és akkor jött az bennem, hogy tényleg minél több ember lássa ezt az egészet, ha tud, és ha tudunk, akkor próbálunk nekik ebben segíteni igazából. Kvázi sikerült neked egy jó kapcsolatrendszert kiépíteni, Igen. és viszonylag szokatlan, vagy nem tudom, hogy mondjam, de egy rendkívül pozitív módon állsz hozzá, hogy neked ez nem okoz rosszat, hogy meghozza az ismerőseidet. Igen. Ezt a kapcsolatrendszert azokkal, akik érdeklődnek. Igen, és ez nagyon érdekes, mert ugye sajnos ezt látjuk azért itt az európai dolognál, ahol ugye élünk meg ebbe a felgyorsult világban, hogy mindenki őrzi a saját titkait, és nem akarja megosztani, vagy azt hiszi, hogy ez a sajátja, és hogy nem akar segíteni, meg elmegy a másik mellett, és bennünk, vagy lehet, hogy ezt ott tanultuk meg, ahogy láttuk, ahogy ők élnek, ez az őrzentlenséget, hogy ezt igenis így is lehet. Most én, ha látok egy csodát, vagy számomra csodát, akkor miért ne tudnám azt esetleg megmutatni egy másik magyar ember? Miért vegyem el azt a lehetőséget tőle? Főleg, hogyha úgy, hogy már van egy kitaposott út, amin lehet haladni, és tényleg itt azt lehet mondani, hogy olyan családok, mint amilyenek mi is vagyunk, egyszerű családok, nem tudják, hogy induljanak neki, akkor tudunk nekik segíteni. És tudunk nekik abban akár segítséget nyújtani, hogy eljussanak ide, és ők is átélhessék ezt az egész élményt. Vagy egyáltalán megnézzék, és visszajöjjenek, és azt mondják, hogy nekik ez nem tetszett. Mert ez is benne van a pakliba, és ugye, ahogy te is említetted, azt mondják, hogy jó, én ott vagyok 5 nap, de utána nem tudok magammal mit kezdeni. Legalább látták, és akkor tudják azt, és nincs az a kis agyukban, hogy vajon milyen lehet ott lenni. Hát úgyse jutok el oda, mert nem jutok el, mert messze van az út, meg jaj, ott nagyon nincs ott senki, és nem segít nekem, és el vagyok hagyatva, meg ilyen. Na most ez tulajdonképpen itt nincs. Mert így tudunk segíteni, és akkor mindenki a saját maga le tudja vonni a következtetést, aztán az ő kis saját kis falujából, vagy kis városkájába el tudja mondani a szomszédnéninek, hogy itt jártam. Ilyen volt, ha gondolod, akkor gyűjtsél egy kicsi pénzt, nem kell milliókra gondolni, és te is éld át. És nem az van, hogy tényleg ez csak a kiváltságosoknak a dolga, vagy a gazdagoké, vagy aki örökölt, vagy bármi, hanem ez tényleg azt mondom, hogy bárki meg tudja valósítani. Ha egy kicsit odafigyel, és eltervezi, és meg is valósítja, mint egy álom. Igazából. Utána néztem, hogy a beszélgetésünk előtt, hogy ezek a Maldív-szigetek az olyan meglepő volt számomra is szembesülni az, hogy nem számít kifejezetten annak az igazi turista központnak, hogy a világról minden pontjáról mindenki oda akar menni, mert rengeteg hely van, ahova még érdemes elmenni, de elkezdték egyre jobban fölfedezni, és nagyon szépen így mennek fölfele a számok, egyre több turista, aki érkezik. Okoz ez valami negatív problémát ott a helyszínen? Belefutottatok ti olyanba, hogy hú, ezt most meg kell oldani,
Ez egy nagyon jó kérdés, és örülök is, hogy ezt feltetted, mert ugye a Maldív-szigetek mindig úgy volt, meg ezek a mediterrán vagy ilyen egzotikus utazások, hogy menjünk a télből a nyárba. Mindenki ezt mondta. Hogy ugye jön a november, esik a hó, amit ugye már nem láttunk szerintem évek óta itthon, de menjünk el a meleg helyre. És mindenkinek így benne van a kis ajacskájában, hogy ez ilyen novembertől március környékéig tart, és akkor tényleg azt lehet mondani, hogy így megindulnak az emberek oda. És sajnos ez érezhető. Mivel érezhető, ugye kérdezted, egy az, hogy oda viszik az európai stílust. Sok nemzet megfordulott, az oroszoktól elkezdve a németeken keresztül, és hát sajnos ezzel szembesülni, hogy nem tudnak viselkedni. Tehát ez miben nyilvánul meg? Szemetel. A legfontosabb, hogy szemetel. És ezzel azokat az érintetlen részeket beszennyezik, és nem szedi össze maga után. És ugye, ahogy említettem, talán egy fél órával ezelőtt beszéltünk róla, hogy ugye a nők azzal foglalkoznak, hogy próbálják tisztán tartani a szigetet. Már sok nekik, és mivel ők ezért nem kapnak semmiféle fizetséget, nem csinálják annyira. Tehát amíg az ő környezetüket rendbe rakják a házuk körül, már nem megy ki a partra, és nem szedi össze más után az üveget, mert nem takarító. Másnapra úgyis ott lesz a... Igen. És sajnos ez egy hatalmas probléma, ez látszik. Akkor a következő, ami látszik, például ezen az első szigetünkön, ahol voltunk, hogy kezd el turistásodni. Most ez mit jelent? Sok az ember, nem őrzi már meg azt a nyugodt, visszahúzódó, pihenéses részt, hanem többen vannak a parton is. Tehát például előfordul esetleg az, mert ugye ez egy alapszabály, hogy minden vendégháznak van saját kis napágya, amit használhat, de bárki bárhova leülhet és lefeküdhet, viszont ha valaki jön annak az vendégháznak a napágyához, aki ott szállt meg, akkor át kell adni a helyet. Na most egy ilyen turista szezonban valamikor nincs napágy. Ugye ez is egy hátrány lehet, vagy nem adja át a helyét. És akkor jönnek a veszekedések, és akkor a turista veszekedik a turistával. Ez is egy hátrány, de a legnagyobb hátrány talán az, hogy elveszíti ezt az ilyen eldugott kis paradicsomi valamiét. Ezért volt nekünk ez nagyon nagy élmény, amikor ugye a másik szigeten voltunk, mert oda még ez nem gyűrűzött be. Tehát hogyha oda be is gyűrűzne, ott ugye kiderítettük, hogy tulajdonképpen 3 darab vendégház van az egész szigeten, és 3 darab étterem, meg 4 darab bolt. Tehát az nagyon pici még. És ugye a többi utakon sikerült egy másik szigetre eljutni, ami még kisebb ennél. Tulajdonképpen 3 darab vendégház van, egyetlen egy darab étterem, 2 darab bolt, meg egy kávézó. Ennyi. Tehát ott még mindig megvan ez. Tehát ahogy látjuk ezt, hogy jönnek a turisták, vannak ilyen felkapottabb lakott szigetek, amik már teljesen elturistásodnak, és lassan olyan lesz, mint egy ilyen, nem tudom, buli sziget, vagy egy ilyen, nem tudom, milyen sziget, ahol sokan megfordulnak, és elmúlik ez az élmény benne, hogy ilyen paradicsomi környezetben vagy olcsón, és egyedül vagy a parton, meg stb. Tehát ez egy kicsit ilyen hátrány ebből. Viszont ahogy mondtam, nagyon sok sziget van, sok eldugott sziget van, ha keresel, akkor tudsz olyat találni, ahol még megvan ez a Maldív érzés igazából. 10, 20, 30, 40, 50, akárhány évig ez még fenntartható, mert ugye több mint 1000 sziget. Jó, vannak közte gondolom a 20x20 méteres, amiből leszámolják, ahol konkrétan nem nagyon csinálni semmit. Igen. De biztos, hogy egy jó darabig még lehet ott találni olyat, ami... Igen, ez egy érdekes dolog, amitől félnünk kell, és ez sajnos ugye, ahogy ugye emelkedik a hőmérséklet a Földön, hát ugye nagyon mondják azt, hogy lehet, hogy egy 50-60 év múlva nem lesz Maldív-sziget. Tehát azt ugye tudni kell, hogy 1-2 méter a legmagasabb pontja a szigeteknek. Tehát az olyan, hogy ha itt jön a felmelegedés és emelkedik a tengervíz szintje, akkor el fogja mosni. Tehát ez is bennünk volt egy kicsit, hogy látnunk kell ezt életünk során. Tehát el kell mennünk és látnunk kell, és ilyen 20-30-40 éveket mondanak már, hogy lehet, hogy a Maldív-szigetek meg fog szűnni, mert víz alá kerül az egész. Tehát itt ugye, amit az emberek, vagy hát az emberek, nem az emberek, mindegy, teljesen mindegy, a globális felmelegedés miatt ez nagyon nagy veszélyt rejt magában. Hiába vannak olyan pici szigetek, amiket mondasz, azok is eltűnhetnek. Tehát még mielőtt valaki megismerné, vagy elmenne, lehet, hogy már úgy fog járni, hogy nem fogja tudni megnézni, mert tényleg ez az 1-2 méter, ez nagyon pici. Tehát az semmi. Tehát itt nincsenek hegyek,
Tehát nem olyan, mint mondjuk egy kicsit arrébb mész Új-Zéland, vagy valahol a hegyes, vagy Tájföldön ugye vannak hegyek. Nem, itt minden a tengerszinten van. Igazából semmi nincs, tehát végig egy sík tengerpart, vagy egy óceánpart, bent a szállások is nincsen magaslaton semmi. Tehát itt ez a veszély van még. És akkor a turista ezt egy kicsit, nemhogy megőrizni ezeket a természeti szépséget arra 20-30-40 évre, hanem bemegy és rongál, sajnos. És sajnos ez begyűrűzik. Tehát vannak olyan Malé közeli szigetek, ugye a Malé a főváros, amik ilyen 15-20 perces útra vannak, hát oda már sokan nem is szeretnek menni. Hiába lakott sziget, hiába régen jó volt, de azt mondják, hogy ők, ha elmennek, akkor olyan, mintha nem a Maldív szigeteken mennének. Hanem olyan, mintha elmennének egy európai vagy egy afrikai országba, és ott lennének. Tehát nem nagyon találkoznak. A Maldívok is elköltöznek már onnan, nem akarnak nagyon ott lakni, akik még a vendégházat csinálják, esetleg egy-egy ember ott marad, vagy esetleg azt csinálja, hogy elköltözik egy kisebb szigetre, és átjön a vendégekhez, és úgy segíti őket. Ez az érdekes. Érdekes ennek az evolúciója, hogy van egy világ, amit tényleg nem ismer senki, és szép lassan elkezdik felfedezni, elkezd kiépülni, és aztán a végén kvázi ugyanaz lesz belőle, mint hogy elmenni a Kanári-szigetekre, vagy bárhova, hogy Európában tized annyi utazással. Igen. Hát ugye ez az érdekes, hogy az a sziget, amiről ugye sokat beszélgettünk, egy 10 évvel ezelőtt még ilyen pár kis vendégház volt, és most már sajnos nem ritka az, hogy több emeletes épületek vannak. És ez ugye a Maldív-szigeteken ritka. Tehát a vendégházak általában úgy néznek ki a kisebb szigeteken is, hogy egymás melletti szobák vannak, 4-5 szoba, és olyan, mint egy európai apartman. Na most ezen a szigeten is fölfelé építkeznek, nincs már hely, elkezdenek fölfelé építkezni, ugye kiírtják a növényzetet, és jönnek ezek a 4-5 emel. És tényleg úgy érzi magát az ember, mintha egy ilyen szállodában lenne, pedig ez nem erről szól. Tehát lassan olyan lesznek, mint a Resort szigetek, csak ott vannak a helyiek. Úgyhogy így ez nagyon érezhető, visszatérve a kérdésedre, hogy változik, vagy mit csinálnak a turisták vele, vagy hogy hogyan rontják ezt el. De ezen mit lehet csinálni, az egy jó kérdés. Tehát azt lehet esetleg csinálni, tényleg aki szeretné az eldugott részt, az minél messzebb menjen a fővárostól, ez fontos. Persze be kell vállalni akkor, hogy hosszabb lesz a hajóút, viszont akkor még eléri ezeket az érintetlenebb területeket. Vagy esetleg van egy másik része, ugye, hogy mindenki Malé, ugye a főváros környékén próbálja, ugye a kevés utazás miatt. Mi kapcsolatba kerültünk egy másik szigettel, ami nagyon északon van. Tehát úgy is nevezik azt a szigetet, hogy az északi fővárosa a Maldív-szigeteknek. Ez Didó szigete egyébként, és az egy várossziget. Tehát az ugyanolyan majdnem, mint a főváros, ott tele van betonúttal, ott szórakoztatóközpont, mozi, minden van, és ott is van egy vendégház, az egyetlen vendégház azon a szigeten, de ő úgy csinálja ezt az egész dolgot, hogy az egy bázisszigetnek használja. Tehát ez azt jelenti, hogy oda jönnek a turisták, és belső repülőjárattal érkeznek, tehát nem hajóznak, hanem 45 percig elmennek a belső repülőjárattal, és utána egy negyedórás ilyen kis hajóút, és oda érkeznek. És ő úgy próbálja ezt áthidalni, ezt a városszigetet, hogy ő kirándulásokat szervez minden nap. És ugye kaptunk tőle egy képet, hogy miket is, meg hova is mennek. Na és az egy nagyon érdekes nyaralás, tehát a Maldív-szigeteken is nem csak az van, ugye, amit sokan gondolnak, hogy fekszünk és pihenünk és csak parton vagyunk, hanem itt is lehet egy ilyen kalandos utazást csinálni, mert körülbelül egy olyan 10-12 szigetre viszi el a turistákat, és mindegyik szigetnek más a különlegessége. Tehát ott a környéken lévő szigetek egyébként ezek, és valamelyiknek ugye az a különlegessége, ugye történelmi város volt régen, vagy ott lakott valami király, vagy van neki valami kis rezidenciája, akkor van egy olyan sziget, amelynek belső tava van, édesvízitó, ami marha érdekes az óceán közepén, tehát ez is akkor valahol a snorkelezés nagyon szép, meg különleges, akkor van olyan szigete, ahol nem lehet kikötni a hajóval, hanem ki kell úszni, mint tényleg a Robinson Crusoe. Tehát minden kis szigetének van valami kis különlegessége, viszont cserébe ugye ki kell fizetni a belső repülőjáratot. És a magyar ember, vagy inkább úgy mondom, hogy az európai ember óckodik ettől, hogy kicsit többet fizessen, és inkább azt mondja, hogy elmegy ott a környéki szigetekre a bevált módszerrel, a speedboattal, és nem mer ide eljönni. Viszont ez felfedezetlen. Tehát itt tényleg találni olyat, amit mondtál, hogy nem olyan pici sziget, mert mondjuk legyen 500x500-as, de 150 ember ér rajta. Tehát tulajdonképpen egy
5 darab család, vagy legyen mondjuk 10 darab család. Mert ugye mindenféle testvérek vannak, sok feleség, meg stb. És ott meg aztán még jobban látod azt, hogy vajon ők hogyan is élnek tényleg, amikor hálót fonnak, vagy tényleg halásznak, ott nincs más dolguk. Ide is el tudsz jutni, vagy el lehet jutni, nem egy egetrengető összegből, csak be kell azt vállalni, és nyitottnak kell lenni. Én azt mondom, hogy mindig nyitottnak kell az újnak lenni. Tehát nem az, hogy fölmész egy csoportba, megnézed, hogy mik vannak felsorolva, jó, akkor ott van 10 percre, megyek oda, mert oda ment a másik is. És akkor az a legszebb. Ugye mindenki azt mondja, hogy mi a legszebb, ahol ő járt. Na én erre azt mondom, hogy szép, de biztos van annál szebb, és mindig el lehet menni olyan helyre, ahol még nem voltál, és biztos, hogy más fog neked adni a másik sziget. Úgyhogy én azt mondanám mindenkinek, hogy aki tervezi az utazást, az legyen nyitott, és próbálja meg kiszélesíteni a látókörét, már akár itthon ilyen mindenféle információk szerzésével, ne csak az legyen, hogy ezek a fixbe vált 5-6 sziget, azt válassza, mert akkor is eljuthat, de akkor nem látja talán az igazi kis arcát a kis szigeteknek. Már arról beszéltél, hogy aki most készül, vagy valamikor készül esetleg elmenni. A felkészülés során, amikor ti először mentetek, gondolom írtatok listát, hogy mi az, amit vinni kell. Igen. Hány mellélövés volt? Sok. Becsomagoltatok, és aztán... Nagyon sok. Itthon rakátok. Igen. Nagyon sok, mert ugye elindultunk úgy, hogy mintha Egyiptomba mennénk, ugye abból volt igazából összehasonlítási alap, meg mondjuk az európai, meg ilyesmi, és akkor mindig az volt, hogy este vacsora, menjünk föl, elzuhanyzunk, fölveszünk a viszonylag szép ruhát, és akkor lemegyünk vacsorázni, mert mindenki abban volt. Fölvett egy inget, fölvettek a lányok ilyen hosszú ruhát, stb. Na most ez volt az első mellőlövésünk, hogy inget nem kell vinni. Cipőt nem nagyon kell vinni, mert nem nagyon tudod fölvenni, mert ugye, ahogy említettem, nincsenek betontak, egy-egy szigetet ugye kivéve, ahogy mondtuk, és hát ha esik az eső, akkor bokáig sétálsz benne, abba a cipőben nem érdemes belemenni, vagy mezitláb, vagy papucsba. És akkor hát jöttek ezek, hogy hajfesték, vagyis körömfesték, meg ilyen hajbalzsam, meg nem tudom micsodák, tök fölösleges, mert minden nap kell egy sampon, mert meg kell mosni, ugye a sótól belemegy a hajadba, kimosod. De mi volt még olyan, amit vittünk, és nem kellett volna? Hát, törölköző. Ugye mindenki azt hitte, hogy vigyünk törölközőt. Na most ezek a szállások, hiába vendégházak, hiába tulajdonosok, fel vannak szerelkezve. Ugyanúgy, mint egy hotelban, letesz neked 15 törölközőt, vagy 10, amit tudsz bent használni, kint használni, lábad alá tenni, nem tudom, leteríteni, stb. És ha kell, ugyanúgy cserélni. Tehát ez se fontos. Hosszú ruha, meleg ruha, fölösleges. Tehát ugye azért mindig ugye elmegyünk, tegyünk be egy pulóvert magunkhoz. Nem kell, viszont javasolt azért, mert hogy a repülőn hideg szokott lenni általában. Tehát ezt sokan eltévesztik, hogy annyira elfelejtik azt, hogy hova mennek, és hogy mivel mennek. Tehát azért a repülőtéren is várni kell, főleg, hogyha mondjuk egy hosszabb csatlakozás, nekünk volt szerencsénk egy 8 órás várakozáshoz, azt nem kívánom senkinek. Egy éjszakát tölteni repülőtéren a 19 fokban, az nem az igazi. Tehát kell pulóver, de viszont nem kell sok. Tehát az csak tényleg arra kell, hogy az utazáshoz fölvegy, vagy menj egy melegítőbe, és amikor odaérsz, akkor leveszed, és akkor onnantól kezdve a rövid nadrág, a póló, a papucs, fürdőnadrág legyen nálad, körömvágó legyen nálad, de hajszárító ilyesmi se kell, mert azok is vannak a szigeten. Tehát igazából az európai embernek sok mindent le kell adnia, és akkor látja, amikor hazajön, hogy mennyi minden fölösleges dologgal foglalkozunk. Matrac, meg ilyeneket nem érdemes vinni, mert ugye áramlatok vannak, hullámzás van, elvíz, nem olyan, mintha Balatonon feküdnél. Sőt, általában azért a vendégházaknál vagy kajakot adnak, vagy szuppot adnak, vagy szuppot adnak, amit tudsz használni, békatalpot. Viszont amit ne hagyj otthon, az a búvárszemüveg, az a snorkel felszerelés, mert csodákat látsz a part közelében is. Kis cápa, nagy cápa, teknős, ráják, némóhal, murénák, tűzhal, minden. Tehát a természet az még azért ott van, sajnos a korallok halnak meg, tehát több sziget körül ugye jártunk, láttuk, hogy halottak a korallok, tehát nem nagyon élnek már, szép látvány, minden, de már ez a ilyen homokszíne van neki, és már nem mindegyik mozog. Tehát ez megint a felmelegedés miatt van, viszont nagyon sok szép állat van, meg a tenger, meg az óceán, meg a mélység, az csodálatos. És mondjuk az azért érdekes, amikor úszol, és akkor mellét keveredik egy 2 méteres cápa, és olyan cápa, amitől ugye sokan tartanak, pont Egyiptomban volt most megint egy baleset, itt nincs, tehát itt dajkacápák vannak, amik nem veszélyesek az emberre, sőt szokott lenni a látványetetés is igazából este a kikötőben,
tehát őtőlük nem kell félni, lehet velük úszni. Nagyon ritka, amikor ilyen nagyok jönnek, de a bébicápák mindenhol ott vannak. Ilyen 15-30-25 centisek, és ott úszkálnak. Ugye azt látni igazából, hogy benézel az óceánba, és akkor látsz egy hatalmas ilyen karik alakú, vagy kör alakú fekete foltot, na az a halraj. És akkor a halrajba beúszol, a halak ugye mennek, csak a szemed előtt a halakat látod, és akkor a halrajnak a szélén vannak ezek a kis pici cápák, és próbálják elkapni azokat a kisebb halakat, amik így kiugrálnak. Ez is egy nagyon jó élmény. Úgyhogy snorkel felszerelés szerintem senki ne hagyjon otthon. Ha mégis elfelejtesz valamit, van lehetőség pótolni, vagy ez mindig úgy indul, hogy másfél óra hajóút a fővel? Nem, szerencsére ugye akármilyen pici szigetről is beszélünk, ugye helyiek laknak, a helyieknek vásárolniuk kell. Tehát mindenhol van bolt, az alapélelmiszereket meg tudod venni, és ami nekem nagyon furcsa volt, hogy női higiéniai termékeket tudsz venni. Szúnyogírtó sprayt tudsz venni, naptejet tudsz venni, snorkel felszerelést tudsz venni, konzervet tudsz venni. Tehát olyan dolgokat, amire én nem gondoltam. Én azt hittem, hogy ez egy egyszerű kis bolt lesz, ahol tudsz vizet venni, gyümölcsöt venni, kenyeret esetleg, meg ilyesmit, de mindent találtunk. Ruhát, ugye olyan különböző dolgokat, amit ugye hazaadhatsz ajándékba, ilyen szuveníreket, de minden nem találtunk tényleg, vagy nem volt olyan, amit szerettünk volna venni, és nem találtunk volna. A gyógyszertár is jól felszerelt, tehát tulajdonképpen minden megvan, amire ott szükséged lehet, ha nem ilyen extra dolgokra válsz. Laptopot nem fogsz tudni venni például, tehát azt vigyél, fényképezőt nem tudsz venni, elemet tudsz venni a fényképezőbe, damilt tudsz venni, hogyha horgászni szeretnél, spitzbotot tudsz venni, hogyha horgászni szeretnél, tehát ilyen szinten is van minden olyan, amire úgy szüksége lehet a szigeten. Tehát amire szerintem ott a szigeten szükség van, azt mindent megkapsz, viszont arra fel kell készülni, hogy ugye nem terem mindenhol paprika, paradicsom náluk, meg különböző zöldségek, gyümölcsök, hogy ott az úgy néz ki, hogy azért hetente jön körülbelül a nagyhajó, és akkor hoz mindent, krumplit és társait, és lehet, hogy a 7. nap már abból kevés van. Tehát azt már lehet, hogy nem fogod tudni megkapni, viszont cserébe kimész, és akkor banánfáról tudsz venni banánt, vagy kókuszt, hogyha nem bántanak a helyiek, úgyhogy nem kerülsz velük összetűzésbe, mert meg kell velük beszélni. Tehát nem úgy van, hogy van egy kókusz, és akkor letéped, és akkor megeheted. Még ha a parton is van, elvileg az valakihez tartozik, de nem nagyon foglalkoznak vele. Csak kell valaki találni, aki megbontja neked, hogy meg tudjad enni, mert nem egyszerű. Én egyszer nekiálltam, esélytelen. Tehát hiába ütött, hiába kalapálod, semmi. Meg hát az ember eltöltött időt, akkor rájön arra, hogy melyik kókusz való arra, amit megehetsz, melyik kókusz való az, amiből megihatod a kókusz vizet. Mert az egyiknek nem jó az íze a víznek, de viszont megehető, a másik meg fordítva. Hát erre rá kell jönni, mert belefuthatsz egy olyan, hogy ilyen nagyon kis lágy lesz a kókusz, és akkor azt nem lehet megenni, viszont annak a víze finom. Akkor találsz papaját, találsz mangót, ilyen fákat, akkor van egy különleges gyümölcsük, waterfruitnak nevezzük, az egy ilyen almához hasonlító körte formájú valami, ami víz az egész. Tehát ők ezt isszák, hogyha kim vannak a parton és nincs vízük, akkor ezt teszik meg, és ezzel a folyadékpótlást ezzel tudják végül is megoldani. És a szigetek ezek föl vannak készülve erre a nagy turista áradatra, vagy azért láttátok, hogy most már azért lehet, hogy baj lesz, kevés az egy volt, kevés a késő, két étterem. Ugye, ahogy mondtam, például az egyik sziget, amiről beszélgettünk, ott ugye folyamatosan ugye épülnek a nagyobb szállodák, és hát ott nyílnak az éttermek is, a boltok is, hogy növekednek. Hát, hogy fel vannak-e rá készülve, valószínűleg fel vannak, mert ugye tudják, hogy nekik ez bevétel lesz. Tehát ugye nekik ebből van bevételük, ugye ahogy említettem, hogy nem nagyon dolgoznak. Viszont én azt érzem, hogy már néhol zavarja őket. Tehát ahogy beszélgettünk, vagy sok mindenkivel, az kifejezetten zavarja őket, hogy emeletes házak épülnek. Hogy sokan fognak jönni. Tehát szerintem a nyugalmukat el fogják érni hamarosan azt a pontot, hogy a nyugalmukat már ez zavarni fogja, hogy annyira sok turista van. Tehát nem tudom, hogy lehetne ezt megállítani, de megint azt tudom mondani, hogy minél távolabb menjél, és akkor még eljutsz azokra a helyekre, ahol nincs ez, hogy zavarná. Azt nem tudom, hogy amikor már nagyon fogja őket zavarni, akkor ugyanilyen barátságosak lesznek-e, vagy nem. Ezt nem lehet előre megmondani. Nem tudom. Az a lényeg, hogy akkor akinek megfogult a fejébe, hogy meg kéne nézni, az most már több szempontból is kiparkodhat. Ugye egyrészt beszéltünk a felmelegedés miatti tengerszint emelkedésről, ami eltűnik az egész Maldív-szigetek. Igen. Másrészt akkor egyre több a turista, ami miatt egyre nehezebb Igen. ezt a helyet találni, ami ilyen érintetlen.
Úgyhogy tényleg akkor ez ilyen kalandra fel. Igen, és egy valami, bocs, hogy közbevágok, hogy ugye nagyon sokan ebben tévedésben vannak, és itt azért most úgy beszélgetünk róla, azért szeretnék megerősíteni abban, hogy nem csak a főszezonban szabad menni. És ez pont egy esély lehet arra, ugye, amiket mondtál az előbb, mint veszélyek, hogy áprilistól októberig is nagyon szépen el lehet menni. Ugye a Maldív-szigeteken azt tudni, hogy 2 évszak van, nincs ilyen, hogy tél meg nyár, hanem esősebb és nem esősebb évszak van. Tulajdonképpen ugye a szélirány változik. Azt mondják, hogy áprilistól októberig több az esős nap egy adott hónapban. Na most, ugye itt Magyarországon is azért látjuk, hogy ez teljes mértékben felborult. Tehát ahogy itt nálunk már a hó az ritka, a nyáron egy 40 fok az nem ritka sajnos, meg a 35 fok, ott is felborult ez. Tehát ugye nekünk volt szerencsénk kijutni főszezonba, voltunk átmeneti időszakban, októberi hónapban, voltunk májusban, több hónapban, és láttuk azt, sőt volt olyan, hogy amikor jó időnek kellett volna lenni, ahelyett nyáron, nálunk nyáron jobb idő volt. Tehát például nem fogtunk ki esőt egy 10 napos tartózkodásunk során. Akkor volt olyan család, aki eljutott, és beszélgettünk velük, június végén voltak, tökéletes idejük volt, pedig elvileg akkor esni kellett volna. Tehát én arra is biztatok mindenkit, hogyha valaki szeretne, ezt a szempontot is vegye figyelembe, hogy nem muszáj nekem a télből a nyárba menni, mert egy az, hogy fele áron tudsz elmenni körülbelül, mert a vendégházaknak az árai sokkal olcsóbbak, tehát ez egyértelmű. A repülőjegyek is sokszor olcsóbbak, mert ugye nem a főszezonban van, és ugyanazt az élményt kapod meg. Sőt, talán azt mondom, hogy még talán egy picit jobb élmény is, mert nincsen hegyé hátán turista. Tehát ott előfordulhat még ezen a jobban kiépített szigeten is, hogy ő egyedül tudsz fényképet csinálni a parton, hogy nincs senki a környezetedben, mondjuk egy májusi hónapban. Úgyhogy ez egy olyan dolog, ami miatt én preferálnám azt, hogy menjenek az emberek. Aki szereti a nyarat, az simán előre tudja hozni a nyarat azzal, hogy elmegy májusban. Így van. Vagy április végén esetleg. Igen. Vagy akár egész nyáron. Tehát nem, ezt valahogy úgy ki lehetne verni a fejekből szerintem, hogy akkor nyár, és akkor a Balaton, és akkor a Törökország, meg Horvátország, meg nem tudom micsoda, ugyanolyan szép a Maldív-szigetek akkor, de olcsó. Tehát menjen akkor, persze benne van a veszély, és ez benne van máskor is a veszély, de szerintem egy horvátországi nyaralásban is, meg egy balatoni nyaralásban is benne van az, hogy esik az eső egy hétig. Sőt, akkor még talán az a baj, hogy be se tudsz menni a vízbe, még le is hűl a levegő mellé. Ez 20-22 fok, és akkor így általán lehűl a Balaton 21 fokosra, vagy a Adriai tenger, nekünk volt szerencsénk ott lenni, ugye az Adriai tengerben, hát én nagyon-nagyon nehezen dugtam bele a lábujjamat sokszor, mert hűvös volt. Itt viszont nincs. 30 fok, télen-nyáron, minden nap 28 fok, 29 fokos a víz, nem hűl le. Tehát igazából ugyanúgy el tudsz menni. Ha meg esik az eső, azt meg talán egy órával ezelőtt beszéltük, hogy az milyen szép is, és szerintem látnia kell mindenkinek, mert valami csodálatos képeket lehet csinálni. De van is nekünk az oldalunk, a Facebook oldalon, a saját oldalunkon is olyan fényképek, hogy tényleg így csodájára jártak az esős képek, hogy ez biztos filteres. Hát én meg nem használok a filteres. Tudod, hogy hány képet csináltál? Összeadtad már egyszer, hogy elérte már a 10 000-re? Bőven már a 10 000-ig számoltad, és már az se számít. Szerintem, én nem számoltam őszintén megvalva, de biztos vagyok benne, hogy túl vagyunk. Tehát ha mondjuk a feleségemmel együtt nézzük, akkor 100% hogy túlléptük, és vissza is szoktuk nézni, ez tök érdekes. Nem az, hogy leülünk és akkor 12 000 képet visszanézünk, csak valahogy hogy mindig így előjön, hogy bogarászunk valamit a számítógépen, és egy-egy kép, hogy de szép volt. És akkor megint az, hogy mi miért ülünk hinton? Miért nem keresünk valami repülőjét, és akkor megyünk hamar megint vissza? Hát csak és ilyenkor szokott ugye bejönni az, hogy hát azért csak van egy főállásunk, dolgozunk, és azért nem tudunk csak úgy menni, de rajta vagyunk, és szeretnénk azt, hogy meg tudjuk azt tenni, hogy bármikor nekiindulunk. Itt az egész beszélgetés alatt végig akkora vidámsággal beszélsz a Maldív-szigetekről, hogy nehéz elképzelni, hogy bármiféle szomorú dolog történt ott. Volt-e ott olyan, amikor nem érezted jól magad? Ott a szigeten nem mondhatok ilyet igazából, viszont ami hozzá kapcsolódik, ott mondhatok ilyet. Sajnos, és nem is titok, ugye, mint mediterrán ország, azért vigyázni kell ott a különböző betegségekre. És ugye malária, dengiláz, stb. Ami európai embernek ezért nem ismert.
hogy mi lehet, és volt egy utazásunk sajnos, amikor ugye a katari átszállással jöttünk haza, nem titok, ezt elmesélhetjük. Ugye Katarban volt egy 8 órás várakozásunk, talán beszéltünk róla, amit azért nem kívánok senkinek, és azt mondom, hogy ha valaki keres szállást, vagy segíteni kell neki, akkor próbáljon olyat nézni, ahol 2-3 óránál nincs több várakozás, mert először mi is azt hittük, hogy ez simán eltelik. Hát nagyon-nagyon nehezen telt el, főleg éjszaka, a reptéren, úgy, hogy igazából kimenni nem nagyon tudsz, nem is nagyon éri meg, mert éjszaka van, a hotelek, amik vannak a repülőtéren, azok telítettek, ezek a pihenőhelyek telítettek, tehát ez mit tudsz csinálni, lefekszel a padra. Na most azt gondoltuk, hogy ott azért el lehet feküdni. Na most mindenhol karfa volt, nem tudtunk elfeküdni, és hát így össze kellett tolni, és úgy aludtunk, és hát már ha ezt alvásnak lehet nevezni. És reggel fölébredtünk, ugye mentünk a másik hajóhoz, és én nagyon rosszul éreztem magamat. Olyan furcsa volt, valami olyan rossz érzésem volt. Fáztam, tehát az volt az érdekes, hogy fáztam, amit betudtunk annak, hogy 20 fok volt, meg 19 volt fok a reptéren, nem érdekes. És felszálltunk a repülőre, és ugye hozták az ételt, és nem kellett. Mondom, valami nem stimmel. Ital se kellett. Kértem egy lázmérőt, és hát hála jó Istennek, ez még a Covid ideje után volt, tehát akkor még veszély volt a Covidon, még a maszkot kellett hordani, de nem volt semmilyen kötöttség az utazásban. De 37,1-et mutatott. Hát mondom, jó van, de én úgy éreztem, hogy valami nem stimmel. Leszálltunk itthon Magyarországon, hogy testvérem kijött, értünk, ugye Apunál volt az autónk, és akkor mentünk haza. Apunál, amikor elértünk, kértem egy lázmérőt, hát 39,5 lett a lázon, és nagyon rosszul éreztem magam, nem tudtam, hogy mi történt. És hát ugye megint megfordult a fejünkben, hogy ugye a reptéren ettünk valamit, hogy esetleg valami olyat sikerült tenni itt az utolsó nap, vagy a stressz is benne volt, amikor ugye azért az utazás az mindig stresszel jár, vagy majd 1-2 nap alatt elmúlik. És hazaértünk, még itthon voltunk egy pár napot, és csak nem javult, csak nem ment le ez a láz. És valahogy nem is az volt a baj, hogy lázas voltam, hanem az, hogy én semmihez nem volt kedvem, mint akit így fejbe vágtak volna. És ez tartott egy jó hétig. És nem tudtuk levinni a lázat, hiába vettünk be gyógyszert, semmit. 1 hét alatt így elmúlt, elmentünk ugye a házi orvoshoz, de érdekes, hogy kinültünk a kertben, és ugye a feleségem napozott, én nekem meg ki kellett vinni egy kabátot, majd hogy nem szó szerint egy ilyen vékonyabb kabátot, hosszú nadrágot, mindent a 30 óra, majd megfagytam. És akkor eltelt egy 4 óra, után jött egy ilyen hőhullám, megint majd megfagytam. Na mindegy. Eltelt az 1 hét, és akkor elmentünk a házi orvoshoz, hát hogy volt valami ilyesmi, csinált egy vérvételt, és azt mondta, hogy valamit nézzünk meg, mert annyira érdekes a fehér vérsejtem, lecsökkent, hogy olyan, mint aki kemoterápiás kezelésen esett volna át. Hát ez így meg is ijesztett minket, és beutalta a Szent László kórházba, hogy menjünk be. Bementünk a Szent László kórházba, már jó voltam, tehát már nem volt úgy semmi baj, az étvágyam is nagyjából visszajött, és fogadott egy doktornő, és akkor mondta, hogy lesz valami vizsgálat, elmondtak neki mindent, kikérdezett, hol jártunk. Elmondtuk, Maldív-szigeten többször voltunk, stb. És mondja, hogy válasszak egy ágyat. Ez így furcsa volt, mert tényleg pénteki nap volt, bementünk egy szár rövid nadrág póló, hogy bemegyünk, megcsinálják ezt a vizsgálatot, leveszik a vért, mert tulajdonképpen azért küldött be a háziorvos, hogy nézze meg a vérvételnek ezt az eredményét. Hát, hogy én nem megyek sehova. Mert hogy valószínűleg valami trópusi betegségem lett, és hát benn kellett maradnom 10 napig a kórházban egyébként, úgyhogy már nem volt bajom. Tehát végül is jó volt, mert egyedül voltam egy szobába, kifelé lehetett menni a folyosótól ellentétes irányba a teraszra, vagy az erkélyre, a folyosóra nem is kellett kimenni, mert volt a covidosok, még mindenki behozták az ételt, és ennyi is igazából én nem mentem ki, mindenki jöhetett be hozzám, semmi ilyen gond nem volt. És akkor vizsgálgattak, és tulajdonképpen elejtettek egy olyat, hogy szűrnek különböző ilyen trópusi betegségek, és kiderült, hogy dengilázt kaptam, ami nem tudtam, hogy micsoda. Na mondom, hát akkor nézzünk már utána, hogy mi ez. Hát most kiderült, hogy ez egy halálos betegség egyébként, nincs rá gyógyszer, Európában sem, és több ilyen válfaja van, és van egy ilyen egyszerű, hogy lázas leszel, de nagyon vigyázni kell, hogy kiszáradhatsz, utána folyadékpótlás, akkor kimegy a szervezetedből a folyadék, meg stb. Tehát egy veszélyes dolog. És 5 válfaja van, és van 3 durva belőle, és van 2 enyhébb, ami ilyen lázal jár, de a 3 durva az, hogy minden egyes nyílásodon vér folyik. A szemed, az orrod, a füled, minden. És ugye egyből ezt kérdezték, hogy nem vérzette bármi. És érdekes volt, mert én nem vettem észre, fogmosásnál vérzette egy kicsit az inyem, hát az nem is az inyem volt, kiderült.
de nem volt ilyen durva dolog, benn kellett maradni, és hát ugye 10 nap kellett ahhoz, hogy a vérből megállapítsák, hogy tényleg dengiláz, és átfertőzés volt ilyen nyugatnílusi vírusra, meg ilyen nem tudom micsodára, és akkor olvastam, hogy ez veszélyes, és kiderült, hogy ezt valami szúnyog terjeszti. Ott, és ugye voltak szúnyogok, de hát lecsapja az ember, nem foglalkozik vele. Tehát ami nagyon fontos, hogyha az ember megy szúnyogírtót vigyen, ha nem is visz, az legyen az első útja, hogy bemegy a helyi boltba és vesz, mert állítólag az azokra a szúnyogokra jó. Felgyógyultam, meg nem történt belőle semmi, de érdekes, mert csináltak egy vizsgálatot, és kiderült, hogy nekem már ez a második dengilázam. Úgyhogy ez az első 2 út után volt, úgyhogy valószínűleg az elsőnél is elkaptam, de az annyira enyhe volt, hogy nem történt semmi, és viszont még azt mondta, hogy csaj, jó, van 3 darab lövésem, de az már az a vérzéses. És ez olyan, mint a bárányhimlő, ha egyszer elkapod, akkor utána nem kaphatod el, csak a másik verzióját. Tehát nem az, hogy mindig elmész. Úgyhogy erre vigyázni kell, és akkor ennek elkezdtem utána járni, mivel ugye mi próbálunk többet kimenni, hogy lehetne ez védekezni ellene, és sajnos Magyarországon nincs rá gyógyszer, nincs rá oltás. Elvileg külföldön kapható oltás rá, de többször, azt hiszem 3-szor vagy 2-szer be kell magadat oltatni fél évente. Hát nekem annyit mondott a doktornő, hogy úgyis sokat járunk a Maldív-szigetekre, oltassam be magamat ott a malékórádba. Hát mondom, ez nem így megy, hogy eleve beoltatom magamat, az ki tudja, hogy mit okoz, mert elvileg olyan az oltás, hogy ilyen legyengített vírus kapsz. Hát hogy az most mit csinál az emberrel, nem nagyon szeretnék ott beteg lenni a Maldív-szigeteken, ilyen beteg. És hát kiderült, hogy ez előfordul, és ami furcsa, hogy már itt jönnek Európába is ezek a szúnyogok, valami egyiptomi tigris szúnyog, meg nem tudom mi a másik, és ott kint a Maldívok megkapják alapoltásként, mint mi ezeket a nem tudom, skarlát, meg miket kapunk, és marha érdekes, mert a tulajdonossal beszélgettünk utána egy héttel, ugye, hogy kórházba kerültem, és mondja, hogy az ő kisfia, az újszülött kisfia, aki fél éves, ő is kórházba került, és ő is dengilázas lett, és viszont úgy, hogy az oltásuk meg volt. Tehát ez marha érdekes dolog. Úgyhogy ez az egy olyan dolog volt, ami a kint töltött idő alatt, ami ilyen nem pozitív, hanem egy kicsit ilyen negatív érzés, meg egy kicsi félelem is, megmondom őszintén. De úgy vagyok vele, hogy igenis erős volt a szervezetem, legyőzte, gyógyszer nélkül, meg megfelelő kezeléssel kezelhető, azt mondták, csak vigyázni kell vele. Úgyhogy erre azért érdemes figyelni, mert mediterrán hely. Akkor ott a Maldív-szigeteken erre föl vannak készülve. Igen. Valaki produkálja ott a tüneteket, azonnal tudják, és tudják is, hogy mi a tünet, és ez egy nagyon érdekes dolog, mert amikor én bekerültem ide a kórházba, egy tök kedves doktornő volt, elkezdte tapogatni a mellkasomat, a hátamat, és nem értettem, hogy mit akar. És mondta, hogy úgy lehet a legkönnyebben leellenőrizni, hogy ha oda rakod a kezedet, akkor ott marad a kézlenyomatod. És tök érdekes, hogy ez ugye tavaly volt, mai napig úgy van a testemen, hogyha oda rakom, akkor még ott van. És ezt ellenőrizte ő igazából, hogy olyan, mint amikor az ember le van égve, de nem volt leégve a tested, de mégis ott marad a tenyérlenyomatod egy 5 másodpercig, és utána eltűnik. Tehát ezzel lehet így megnézni, és ott is ugye így tudják a Maldív-szigeteken ezt a tünetet kezelni, és ott azonnal visznek, és ott még el tudom képzelni, hogy ott adnak rá valami olyan gyógyszert, ami ott is még lehet, hogy be is oltanak. Hát nyilván, hogy ez annyira veszélyes lenne, annyira veszélyes, tehát nem kisebbíteni akarom, csak ha ez akkora problémát okozna, akkor már nem jönne ott sem. Ez így van. És ennek ott emberek. Pontosan. És nekik, igen, ahogy beszéltem velük, ugye megkapják az oltást, de nekik ez ami nálunk egy torokgyulladás. Tehát egy ilyen mondani, sima valami. Hogy bármelyik országról a Földön lehetne találni olyan dolgot, ami itt most negatív, de meg Horvátországon meg van sport. Pontosan. De ez hitart viszonylag. Igen. Ezekkel együtt kell élni, oda megyünk, ez így van. Viszont ami nagyon pozitív ebbe az egészben, hogy nem tudsz fertőzni. Ez nagyon jó. Tehát ugye mi egyből féltünk, hogy a feleségem esetleg ezt elkapja, és azt mondták, hogy nem lehet fertőzni, hiába van egy dengilázas beteg, hiába jössz te és fogunk kezet, vagy összeborulunk, vagy még csókolózol a felé, még akkor se tudod átadni, egyetlen elhitek szexuális úton lehet, hogy terjed, de nem tudod átadni. És ez nagyon jó volt, ezért fogadhattam én is látogatót, nem kellett úgy éreznem magam, hogy 10 nap karantén, ki sem mozdulhatok onnan, és meg kaparom a falat, pont egy Maldív utazás után, bezárnak egy kórházi szobába, az nem a legjobb kontraszt, de már ki tudott jönni, úgyhogy ettől nem kell félni. Tehát, hogyha bármi ilyen van, akkor nem az, hogy hazahozod a vírust, és akkor te itt leszel a 0. beteg, és akkor indítod az új Covidot, tehát ilyen nincs. Ezzel kapcsolatosan. Ha szeretnénk, akkor mérlegre tenni ezt az egészet. Ugye beszéltünk a fehér homokos tengerpartról, meg a dengilázról is, hogy ez két teljesen ellentétes dolog ahhoz képest, hogy az ember múlt a nyaraláson mit szeretne. Ha mindent ráteszünk a mérlegre, akkor én úgy érzem, hogy nálad még mindig az a fő, hogy gyönyörű hely, csodálatos, bármikor mennél, bármennyi időt eltöltenél ott.
ha valaki fél attól, hogy elinduljon egy ekkora útra, neki tudsz javasolni valamit, hogy ezt a félelmet hogy tudja legyőzni? Először én megkérdezném tőle, hogy mitől fél. Tehát ez lenne a legelső. És akkor itt jöhetnek a különböző válaszok. Félek attól, hogy nagyon messze vagyok Magyarországtól, ugye ezt sokan szokták mondani. Na most én erre ugyanazt tudom mondani, ha elmész egy közelebbi helyre, ugyanúgy Magyarország nincs közel, ugyanúgy meg kell oldanod ott a problémádat, egyedül, vagy a társaddal, akivel mész. Maximum annyi, hogy ha kocsival mész, akkor beülsz a kocsiba, de akkor is vezessél 5-6 órát, mire hazaérsz. Betegen, vagy bármilyen úton, ez nem biztos, hogy egy jó megoldás. Tehát ezzel a félelmet én ezt lesöpörném, mert bárhol előjöhet. Akárhol, sőt, hogyha kilépsz otthon az utcára, vagy akár beülsz az autóba, jöhet egy, egy bolond, vagy valaki, aki miatt te balesetet szenvedhetsz. Tehát ez miatt nem. Akkor mitől félhet? Ugye nagyon sokan félnek a repülőúttól. Na most a repülőút, hát én erre megint azt mondom, hogy ugye mi is tartottunk tőle, mert ilyen sokat nem repültünk, de nagyon ideális az átszállás, ugye Dubajon és Dohán keresztül, tehát Katar és az Egyesült Arab Emírségek közül pont meg van osztva az út. Tehát tulajdonképpen 5 órát repülsz, pihensz, és utána megint repülsz 5 órát. Tehát, hogyha elmész egy afrikai országba, ott is van egy 3,5-4 óra repülés körülbelül, onnan már csak egy picit kell hozzátenni. Tehát pont az az időszak elég, hogy utána tudsz pihenni, és tudsz utána menni. És tehát nem másabb. Viszont, hogyha ide repülsz, itt nem kell attól tartani, hogy egy vízergép. Mondjuk most már vannak vízerjáratok, ami nagyon olcsó, de az fapados, nem javaslom senkinek. Viszont itt egy ilyen prémium kategóriájú repülővel mész. Meg sem mozdul. Az összes, ha felszállsz, minden fedélzeti szolgáltatás használsz. Tudsz filmet nézni, tudsz zenét hallgatni, tudsz videót nézni, be tudod dugni a telefonodat, onnan nézni bármit, kapsz ételt. Tehát igazából úgy érzed magad, mintha egy szállodában lennél, csak a levegőbe vagy. Még ha akarsz, akkor még alkoholt is ihatsz, hogyha úgy van. Leszállsz és pihensz. Sőt, van olyan, aki mondjuk fél ettől a csomag elkeveredéstől, ugye repülőtérváltás nincsen, de ugye repülőjáratváltás van. Nem fog elkeveredni a csomag, ha elkeveredik, garanciát vállal rá a szolgáltató, és kimondja azt, hogyha mondjuk felszállsz te itt, és leszállsz mondjuk Olaszországból, nem keveredik el a csomag, ugyanaz. Viszont aki fél ettől, van arra már lehetőség, hogy akár Bécsből indulva közvetlen járattal tudjon menni. Tehát felszáll Bécsben, és leszáll a Maldív-szigeteken. Ez is egy nagyon nagy előny, viszont ott cserébe 10 órát egybe kell repülnöd. Tehát erre föl kell hívni figyelmet. Ettől lehet még félni, akkor mitől félhetsz még? A hajóút. Hát erre csak az én példámat tudom mondani. Egyszer volt egy rossz tapasztalat, nagyon féltem tőle, volt a dedalon. Tehát igazából az segít. Egy dedalon beveszel, elkómázod magadat, bedugod a füledbe a meditációs zenét, és pihensz. Ennyi igazából. Úgyhogy én azt mondom, hogy nem kell félni semmitől, viszont kárpótol az élmény. Tulajdonképpen én nem látok benne semmi olyan veszélyt, amitől nagyon tartani kellene. Beszéltünk itt a betegségekről, de ahogy te is említetted, ez mindenhol van. Itt Magyarországon is van olyan betegség, ami speciális. Elmész Ausztráliába, hogy jön a kígyók, akkor, ahogy mondtad, a Horvátországban a skorpió, nem tudom, Egyiptomban ez a antinálféle gyógyszer, ez a hasmas, amivel nem tudsz mit csinálni, és infúzióra kell, de mindenhol van valami, akkor nem mozdulj ki, de akkor viszont cserébe nem ismered meg a világot. Tehát én azt mondom, hogy nem szabad félni. Tehát meg legyen egy társad, az a legfontosabb. Van egy társad, aki át tud segíteni, például nekem is nagyon jó, hogy ott volt a feleségem, amikor nem éreztem jól, tudtam rá számítani, tudod mindenben segít. Már az jó volt, hogy oda le tudtam mellé tenni a kis fejemet, és akkor úgy jöttünk haza a repülőn. És már is nem érezted magadat egyedül. Úgyhogy ennyi. Meg ha nagyon nagy baj van, azért vannak olyan emberek, akik tudnak segíteni. Tehát magamat is simán mondhatom, hogy ha valamiben bizonytalan valaki, hogy menjen, hogy kezdjen neki, szóljon nekünk, és akkor mi próbálunk neki segíteni olyan dolgokban, ami biztos, hogy hasznos lesz nekik. Köszönöm szépen, hogy ennyi mindent megosztottál velem, de inkább azt köszönöm, hogy ez egy ennyire őszinte dologra sikerült. Én meg köszönöm a meghívást. Így, hogy igazából ez a te személyes élményeiden alapul, így tényleg a negatív oldalakat is föl lehetett hozni, mert ez fontos. Tehát, hogyha az ember egyszer ki akar adni 1 millió forintot egy utazásra, akkor tényleg érdemes azzal számolnia, hogy nagyon le fog égni a háta, hogyha búvárkodik, elkaphatja a dengilázat, bokáig érő vízbe kell közlekedni. Lesz ember, akit ez eltántodik, de neki talán jobb is, hogy nem oda megy. Igen. És lesz ember, aki azt mondja, hogy ezzel együtt akarja, neki meg kifejezetten jó, hogy nem a helyszínen szembesül ezzel. Mert ugye az utazási irodákhoz, ha valaki elmegy, a prospektusban mi van benne, csupa jó csillag, csupa minden szuper, aztán a helyszín az meg valami egészen más. Igen, és akkor még ugye nem beszéltünk arról, hogy azért óvatosan ezzel a foglalásokkal, mert
mert sajnos előfordulhat olyan, hogy túlfoglalások történnek, vagy stb. Tehát mindenki nézzen azért utána, hogy merre megy. És egy dolgot kifelejtettem, ami sajnos azért előfordul a magyar embereknél, hogy azt tisztázni kell, hogy a lakott szigeten nincs alkohol. Tehát ez nagyon sok embernél felmerült, hogy ő alkoholt szeretne inni, és hogy ezért nem megy a Maldív-szigetekre. Na most erről megvan a saját véleményem, amit most itt ne részletezzünk, de ezt el kell fogadni. Ezt ugyanúgy el kell fogadni, mint hogy nem esznek sertéshúst. Nekik ez a vallásuk, ők 5-ször imádkoznak egy nap, ha odamész, ezt el kell fogadni. Ne keresd a kiskaput, nem fogsz tudni találni sehol sem venni sört, vagy bort, vagy pálinkát, és nincs az a feeling meg, hogy a boros pohárral fotózgatod magad a tengerparton, vagy az óceánpartján, mert ilyen nincs. Akkor menjél Resort szigetre, ott elérhető, ott semmi gond nincsen, vagy válaszd a lakott szigetet, és ugyanezt meg tudod venni, mert van nekik borjuk, sörjük, akármilyen híres márka, nem részletezem, hogy milyen márka, ne hirdessük őket, de mindent meg tudsz venni, csak nincs benne alkohol. Tehát ugyanúgy tudsz pezsgős pohárral fotózkodni, ugyanúgy tudsz habzósört inni, csak nincs benne alkohol. Tehát ez még egy nagyon fontos dolog, erről ugye nem került szó, mert van olyan ember, akit ez eltántorít. Tehát ez még egy ugyanolyan negatívum lehet valakinek, számomra ez nem érdekes. De valaki meg így mondja, tehát volt olyan emberkével kapcsolatunk, ő kifejezetten azt mondta, hogy ezt nem viszi el, hogy ő nem tud meginni egy pohár bort a vacsorához. Hát, sajnálom. Nem tudsz meginni. Meg tudsz inni alkoholmentes bort. Ugyanúgy néz ki, mint az igazi, csak nincs benne alkohol. Tehát ott még a Duty Free-be se vehetsz. Tehát pont beszéltünk egy utassal, nem olyan régen, egy hete, vagy 2 hete, ők ugye dubai átszállással mentek vizergéppel, ami nagyon érdekes volt, viszont ők úgy tervezték, hogy 3-4 napot eltöltöttek az emírségekbe. Abu Dhabiba is voltak 3-4 napot, meg Dubájba is. Dubájból mentek, Abu Dhabiba érkeztek vissza, és a Duty Free-be szerettek volna venni a vodkát, vagy nem tudom micsodát, és elkérték tőlük a beszállókártyát, megnézték, hogy Maldív-szigetek, és visszatetették velük. Hogy nem is viheti be az ország. Úgyhogy ez egy érdekes dolog. Tehát úgyse lehet, hogy Duty Free-be megveszed. Tehát ez ennyire szigorúan veszik ezeket a dolgokat. A lakott szigetnél, tehát továbbra is hozzáteszem, ez lakott szigetnél van, a Resorton nincs ilyen probléma. Aki piálni akar, az menjen Resort szigetre, 3-szor annyi áron, mint a lakott sziget. Úgyhogy ez még egy olyan dolog, amit én úgy gondolom, hogy azért érdemes elmondani azoknak, akik a Maldív-szigetekre mennek, hogy ilyen van. Ilyen van. Ez a muszlim vallás, vagy az iszlám vallás, vagy iszlámnak, azt hiszem iszlámnak hívják. Ja. Meg tiszteletbe kell tartani őket. Tehát meg még ez szokott felvetődni, hogy ugye nem lehet fedetlen trikóba, meg ilyenekben menni a városon belül, vagyis a szigeten belül a középső részen. Tehát ezt úgy kell elképzelni, hogy nagyjából mindenhol van egy belső rész, ahol ugye vannak a házak körben, van egy ilyen őserdős rész, vagy valami, általában van egy korlát, és utána jön a part. Na most ezen a korláton belül föl kell öltözni. Tehát itt a turistáknak sajnos az oroszokkal szokott ez probléma lenni, hogy félmeztelenül rohangásznak, nem szabad. Tehát ez még egy fontos, mert valaki megint úgy van vele, hogy ő elmegy, és ő akármit csinálhat, mert ő a turista. Hát itt nem csinálhatja. Tehát ott igenis rá fogják hívni a rendőrséget, mert az is van a szigeten, saját rendőrségük, és igenis azt fogják mondani, hogy vegyél föl legalább egy pólót. Ugyanez igaz a lányokra, legalább valami olyan, egy ilyen strandruha, hogy valami legyen rajta. Tartsuk be tényleg azokat a törvényeket, ami náluk van, mert így lehet megőrizni ezt az, hogy együtt éljünk egymással. Teljesen másképp viszonyulnak egy olyanhoz, aki betartja ezeket a dolgokat, mint aki mondjuk eljátsza, hogy ő az Atya Úristen turista, és akkor mindenki, aki ott van a helyi, az neki a szolgája alatt valója, nem tudom kicsodája. Tehát erre azért még érdemes figyelni. Ez még egy olyan speciális dolog, amit úgy felszoktuk hívni a figyelmet, hogyha tőlünk kérdez bárki, hogy mire figyeljen, vagy mit vegyen számításba. Köszönöm szépen a beszélgetést, örülök, hogy eljöttél hozzánk. Nagyon sok érdekességet tudtunk meg a Maldív-szigetekről, rólad. Én bízom benne, hogy sok embernek meg tudjátok még mutatni ezt a lehetőséget. Én meg nagyon szépen köszönöm nektek a meghívást. Örülök, hogy be tudtam mutatni nektek, hogy az élményeimet el tudtam mesélni, és én is remélem, hogy minél több honfitársunk, vagy akár külföldön élő magyar, vagy külföldi eljuthat ide. Köszönöm még egyszer.